So we start the startables. You're the acharya, you begin speaking about something. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Salakaya Chakshurunmilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Namam Vishnu Guraya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namare Namaste Saraswati Deve Gauravani Picharini Nirvasesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. For me, it's been 50 years since I've been living in the temple and really dedicating myself to Srila Prabhupada's mission, service. Én 50 éve élek a templomba, és szenteltem az életemet Srila Prabhupád szolgálatának. And before that, for some few years, I was also practicing Krishna consciousness at home. Előtte néhány éven keresztül már gyakoroltam a Krishna tudatot otthon. We often say that my spiritual master has saved me. Gyakran mondjuk azt, hogy a lelki tanítómesterem megmentett engem. And that's a reality that, of course, everyone appreciates, that aside from their own initiating spiritual master or other spiritual masters. És ez egy olyan valóság, amit mindenki értékel, amellett, hogy van saját lelki tanítómestere vagy lelki tanítómesterei. Everyone knows that the process of saving started with Srila Prabhupada. Mindenki tudja, hogy a megmentés folyamata Srila Prabhupáddal kezdődött. And Srila Prabhupada didn't just save or accept his direct disciples, but everyone who comes thereafter. És hogy Srila Prabhupád nem csak a közvetlen tanítványait mentette meg, hanem mindazokat is, akik később jöttek. It's like dominoes. 1, 2, 3, 4, 5, and it goes on like that. And that's one of the features or characteristics of the founder Acharya. Olyan, mint a dominó, 1, 2, 3, 4, 5, és így megy tovább, és ez az egyik jellegzetessége az alapító ácsárjának. He's offered us the means by which we can become delivered. Adta azokat az eszközöket, amelyek által felszabadulunk. And really that's what it's about. Prabhupada has given us the opportunity. És főleg Prabhupád adta nekünk a lehetőséget. So in one sense we have to save ourselves. Tehát egy bizonyos értelemben magunkat kell megmentenünk. And Prabhupada would say that the most important thing is to save yourself. És ezt mondta is Prabhupád, hogy a legfontosabb dolog, hogy mentsd meg magad. But obviously we can't save ourselves unless we've had the instruments for being saved. De nyilván nem tudjuk megmenteni magunkat, hogyha nem áll rendelkezésünkre az eszköz, ami által meg lehetünk mentve. And
those ingredients, those instruments Srila Prabhupada gave us. És ezeket a kellékeket, ezeket az eszközöket Srila Prabhupada adta nekünk. Primarily chanting Hare Krishna. Elsősorban ez a Hare Krishna éneklése. We had this wonderful festival, and for the most part we chant Hare Krishna. Itt van ez egy csodálatos fesztivál, és az idő nagy részében énekeljük a Hare Krishnát. And the other things that we do, well, they're meant to help us chant Hare Krishna. És a többi dolog, amit csinálunk, azoknak az a dolga, hogy segítsék azt, hogy énekeljük a Hare Krishnát. Because Harinama eva kevalam. No one, I don't think devotees heard about, well, at least certainly my generation didn't hear about Hare Krishna or the Mahamantra. Az én generációm nem hallott a Hare Krishnáról vagy a Mahamantráról. Mantras, it was a nice cliché word. Mantrák, az egy ilyen klisé szó volt, But other than that, we really didn't know what it was about and what a real mantra is, what to speak of what a Maha mantra is. de hogy nem igazán tudtuk, hogy mi is egy mantra, főleg, hogy mi a Mahamantra. But Srila Prabhupada gave us that Maha mantra, De Srila Prabhupada ezt a Mahamantrát adta nekünk, and now it's that Maha mantra that we have to save ourselves with. és most itt van nekünk ez a Mahamantra, amivel meg tudjuk menteni saját magunkat. So when we say that Srila Prabhupada saved me, my spiritual master saved me, then that means that they've given me all the facilities to save myself. Tehát amikor azt mondjuk, hogy Srila Prabhupada megmentett engem, a lelki tanítómesterem megmentett engem, akkor igazából biztosította mindazokat a dolgokat, amelyekkel meg tudom menteni saját magamat. And spiritual laziness is when we just think, Prabhupada gave me these things, I'm saved. És a lelki lustaság az az, amikor azt gondolom, hogy hát Prabhupada adta nekem ezeket a dolgokat, úgyhogy meg vagyok mentve. That I don't have to do anything, it's just sort of automatic. Nem kell semmit csinálnom, ezen automatikus. Of course, Srila Prabhupada was not in agreement with that type of thinking, Persze Srila Prabhupada nem értett egyet ezzel a fajta gondolkodással, and he went to great lengths to explain to us how to save ourselves. és nagyon sokat tett azért, hogy el tudja magyarázni nekünk, hogy meg kell menteni magunkat. Specifically, that method is in Prabhupada's books, És a módszer az Prabhupada könyveiben van, which are really all about how to chant Hare Krishna. amelyek főleg arról szólnak, hogy hogyan kell énekelni a Hare Krishnát. What is not just the technique to become free from offenses, Nem csak, hogy mi a technika, hogy megszabaduljunk a sértésektől, but how we actually awaken kriti sadhya bhavat sadhya bhava sadanavida. How we actually awaken love, that sort of love of Krishna that we talk about. hogy hogyan tudjuk felébreszteni azt a fajta Krishna iránti szeretetet, amiről beszélünk. And when Krishna then says, Yam labdecha pare labdyam manyakena adikam stito tasmin stito na dukkena. Then when you attain that state, then you really understand things properly. És Krishna azt mondja, hogy amikor eléred ezt az állapotot, akkor megfelelően megérted a dolgokat. And one has the mood that, yes, all my austerities, my sacrifices that I've made, those long years of service and sadhana, it was all worthwhile. És azt gondolod, hogy mindez a lemondás és az áldozat, amit hoztál a szádanád és a szolgálatod során, ez mind megérte. So, but to acquire that, yes, we have to be, Prabhupada wanted us to be very serious. De Prabhupada azt akarta, hogy legyünk nagyon komolyak ehhez. And really understand what it means that Srila Prabhupada has actually saved us.
És hogy igazából értsük meg, hogy mit jelent az, hogy Srila Prabhupada megmentett bennünket. So, I don't know whether it's a Christian saying, but there's a saying, God helps those who help themselves. Nem tudom, hogy ez egy keresztény mondás, de van ez a mondás, hogy segíts magadon, Isten is megsegít. So we have to help ourselves. Úgyhogy segítenünk kell magunkon. And of course, helping ourselves means also helping each other. És persze magunkon segíteni azt is jelenti, hogy egymásnak segítünk. In Active Instruction, Prabhupada said that he's established this Krishna consciousness movement so that people would have the association of pure Vaishnavas. A tanítások nektárjában Srila Prabhupada azt mondja, hogy azért hozta létre ezt a Krishna tudatos mozgalmat, hogy tudjunk tiszta vajsnavákkal társulni. So that by the association of devotees, one gets that is kick-started. You know what kick-started is? No. Hogy a bakták társaságába be tudjuk indítani ezt a folyamatot. So it gives you that kickstart to keep to start going. Tehát ez az, ami beindítja azt, hogy utána tudjunk menni. It's like if some kind of vehicle is standing on top of a hill. Hogyha áll egy gépkocsi a hegy tetején, So you need to kickstart. You need to give it an initial push, and then it starts to roll down. You know. akkor először így be kell lökni, és aztán utána elkezd gurulni. So Vaishnav Sangha, of course, not only just gives that initial push, but then keeps us going. A Vaishnava Sangha az nem csak ezt a kezdeti löketet adja, hanem utána is lendít minket tovább. And sometimes it's the association of devotees, sometimes it's like a thunderbolt. És néha a bakták társaság olyan, mint egy villámcsapás. In other words, sometimes it's very painful. Vagyis néha nagyon fájdalmas. And sometimes it's soft as a rose. És néha olyan lágy, mint egy rózsa. So Chaitanya Charitamrita talks about this, soft as a rose and hard as a thunderbolt. Chaitanya Charitamrita beszél erről, hogy lágy, mint egy rózsa, és kemény, mint egy villámcsapás. Sometimes the thunderbolt part really outweighs the rose part. Néha a villámcsapás rész az sokkal több, mint a rózsa rész. Especially the institutionalization of sadhu sangha has its drawbacks. I guess you could say has its drawbacks. Főleg, ahogy ez a sadhu sangha intézményesítve van, ennek megvannak a hátrányai. But without that institutionalization, we wouldn't have actually the spiritual strength to elevate each other. De az intézményesülés nélkül nem lenne ez a lelki erőnk, hogy felemeljük egymást. So today we're celebrating the birthday of Srila Prabhupada. Ma Srila Prabhupada születésnapját ünnepeljük. And you see in a very telling way that Srila Prabhupada's appearance is after Krishna's next day, right after Krishna's appearance. És látjátok, nagyon nyilvánvaló, hogy Srila Prabhupada megjelenése a következő napon van, közvetlen Krishna megjelenése után. Guru Krishna prasade pai bhakti lata bij. So by Krishna's grace you get Guru. Krishna kegyéből megkapjuk a Gurut. And by Guru's grace you get Krishna. És a Guru kegyéből megkapjuk Krishnát. ISKCON has recently acquired Srila Prabhupada's birthplace. Az ISKCON nemrégiben megkapta Srila Prabhupada születési helyét. Prabhupada said that we should purchase it. Prabhupada mondta, hogy vegyük meg. I wonder if he knew how expensive it would be. Nem tudom, hogy tudta, hogy milyen sokba fog kerülni. Property in downtown Calcutta it's in the millions of dollars per, I don't know, per something. Kalkutta belvárosában nagyon-nagyon drága az ingatlan, több millió dollár egy valami. Yeah. And
I'm hoping to visit that when we go to Calcutta next. Szeretném meglátogatni, amikor legközelebb Kalkuttába megyek. And Srila Prabhupada had said, when Tamal Krishna Maharaj had asked him some very interesting questions, that it said that there was never a time when when I forgot Krishna. Amikor Tamal Krishna Maharaj nagyon érdekes kérdéseket tett fel Srila Prabhupádnak, akkor azt mondta, hogy nem volt olyan idő, amikor ne gondoltam volna Krishnára. Prabhupada also says that an astrologer said that in my last life I was a doctor. Azt is mondta Prabhupád, hogy egy asztrológus azt mondta, hogy az előző életemben orvos voltam. And I was almost free from any taint. És majdnem megszabadultam minden tisztátalanságtól. And Prabhupada didn't say that that was true, he just said that's what an astrologer said. Prabhupád nem mondta, hogy ez igaz, csak azt mondta, hogy hát ezt mondta egy asztrológus. But Prabhupada did say on one occasion that Krishna sent me here to write these books. De egyszer mondta Prabhupád, hogy Krishna küldött, hogy megírjam ezeket a könyveket. Which, of course, maybe he was still a doctor, maybe wasn't in this life, but in the life before. Még mindig lehet, hogy volt orvos, és lehet, hogy nem az előző életében. But generally, as devotees who've been saved by Srila Prabhupada, we have that faith that Prabhupada is actually an eternally liberated soul. Azoknak a baktáknak, akiket Srila Prabhupád megmentett, van ez a hitük, hogy Srila Prabhupád egy örökké felszabadult lélek. And that statement of Prabhupada points to that. És Prabhupádnak ez a kijelentése ezt jelzi. Points to Krishna sending Srila Prabhupada for a specific mission. Azt jelzi, hogy Krishna egy sajátos misszióra küldte Srila Prabhupádot. And when Srila Prabhupada completed his mission, then Krishna took him away. És amikor Srila Prabhupád bevégezte a misszióját, akkor Krishna elvitte. And that we celebrate that occasion on Srila Prabhupada's disappearance. És ezt Srila Prabhupád eltávozási napján ünnepeljük. Interestingly, that we have more time to celebrate on Prabhupada's disappearance than on his appearance. Érdekes, hogy több időnk van ünnepelni Srila Prabhupád eltávozási napján, mint a megjelenési napján. Most devotees are so exhausted by this time Eddigre a legtöbb bakta már nagyon kimerült, that once the wonderful feast is offered to His Divine Grace, hogy miután a csodálatos lakomát felajánljuk ő isteni kegyelmének, then it's sort of over. akkor vége van. Everyone heads back to Budapest or other cities. Mindenki visszamegy Budapestre, vagy más városokba. But Srila Prabhupada is, about Srila Prabhupada and his spiritual identity, Ami Srila Prabhupádot és az ő lelki identitását illeti, we may have our own faith and our own beliefs. lehet, hogy megvan a saját hitünk ezzel kapcsolatban. Devotees, as they become very advanced in Krishna consciousness and their spiritual identity becomes manifest, then simultaneously with that, they will know who Srila Prabhupada is. Amikor a bakták nagyon fejletté válnak, és a saját lelki identitásuk megnyilvánul, akkor tudni fogják azt is, hogy ki Srila Of course, Prabhupád. especially Srila Prabhupada's disciples. Persze Srila Prabhupád, főleg Srila Prabhupád tanítványai. So we say the Guru Gayatri, Ismételjük a Guru Gayatrit. Ain Guru Devaya Vidmahi, Krishna Anandaya Dhimahi, Tanno Guru Prachodayat. So here we should Ain Guru Devaya Vidmahi,
we should actually know what is this principle of Guru Tattva. Ismernünk kell a Guru Tattva elvét. And what is the role of the spiritual master in my life? És mi a lelki tanítómester szerepe az én életemben? You know, in that verse when Prahlad Maharaj is speaking with Lord Nrsingadev, Van ez a vers, amikor Prahlad Maharaj Nrsimhadevvel beszél. and it's a long conversation. Hosszú beszélgetés. Mostly it's Prahlad Maharaj speaking. Főleg Prahlad Maharaj beszél. Very interesting. Nagyon Lord érdekes. Nrsingadev is sitting there and he's just listening to this little boy. Nrsimhadev ott ül, és csak hallgatja ezt a kisfiút. You would think that it was Nrsingadev who would, give a long Bhagavad Gita type sermon. Azt gondolnánk, hogy hát majd Nrsimhadev beszél hosszasan, mint ahogy a Bhagavad Gitában Krishna. But it's Prahlad Maharaj who's doing all the talking. De Prahlad Maharaj, aki beszél. So that's very telling relationship. Ez sokat mond a kapcsolatukról. Nava Vijaya Durantaravaitaranya. So he also says the same thing, that at the point where Lord Nrsingadev tells Prahlad Maharaj, you've gone through so much difficulty for me, so now ask for benediction. Ugyanezt mondja, hogy olyan Nrsimhadev Prahlad Maharajnak, hogy annyi nehézséget vállaltál, most kérj egy áldást. So Prahlad Maharaj is worried about benedictions, that they'll distract him. Prabhupada aggódik, hogy az áldás el fogja téríteni őt. Because he says, well, after all, I'm a demon. I come from a demon's family. Mert azt mondja, hogy hát én végső soron egy démon vagyok, démonikus családból származom. That's his birth dynasty. Ez a születési But of dinasztiája. course, Prahlad Maharaj is not a demon. Persze Prahlad Maharaj nem egy démon. And the consequence of such a benediction could be that I will give up the service of my spiritual master. És hogy áldásnak lehetne az a következménye, hogy elhagyom a lelki tanítómesterem szolgálatát. So he says, Tava Britya Sevam. He says, my spiritual master saved me. Azt mondja, hogy a lelki tanítómesterem megmentett, So my responsibility is to serve him. és az a felelősségem, hogy szolgáljam őt. So the real question that stands before us when we're here celebrating Prabhupada's appearance Az igazi kérdés, amire választ kell találnunk, amikor itt állunk Srila Prabhupada megjelenési napján, is that Srila Prabhupada has saved us all. hogy Srila Prabhupada megmentett mindannyiunkat. Okay, Tava Britya Sevam. Now, how do I serve him? Jó, de akkor én most hogyan szolgálom őt? And it's not I got to go do something for the next couple of hours and then it's all over. És ez nem azt jelenti, hogy hát a következő pár órában csinálok valamit, és aztán vége. But it's the type of mentality that Srila Prabhupada really liked. Hanem ez egyfajta mentalitás, amit Srila Prabhupada igazán szeretett. And he would quote the essence of what Vishwanath Chakravarti Thakur was saying. És idézte a lényegét annak, amit Srila Vishwanath Chakravarti Thakur mondott. In the explanation to 240 or 241? 41, 241. Ja, beszélj. And he would say, yes, a disciple is meant to take the instructions of the spiritual master as his life and soul. És azt mondta, hogy egy tanítvány a lelki tanítómester utasítására úgy tekint, mint az élete és a lelke. Prabhupada used that phrase a lot, life and soul. Prabhupada sokszor használta ezt a kifejezést, hogy életem és lelkem. So, but it's interesting, he says you take the order of the spiritual master as your life and soul. Érdekes, hogy úgy tekints a lelki tanítómester utasítására, mint az életedre és a lelkedre. So life is actually the symptom of the soul,
the expression of the soul, az élet, a lélek szimptomája, a lélek kifejeződése. and of course the soul is what's living. És persze a lélek az, ami él. So it's what we sing, Chitete Koriya Aikya, is that the disciple's life becomes one with the order of the spiritual master. Ugye ezt énekeljük, hogy a lelki tanítómester, hogy a tanítvány élete egyé válik a lelki tanítómester utasításával. So we have to ask ourselves, now what order did Prabhupada give you? Meg kell kérdezni magunktól, hogy milyen utasítást adott nekünk Prabhupada. You may say, well, I never met Prabhupada. Mondtad, hogy hát én sose találkoztam Prabhupáddal. But that doesn't matter. Prabhupada gave very clear instructions to his followers. De nem baj, Prabhupada nagyon világos utasítást adott a követőinek. For instance, in one early letter, 1973, Prabhupada says, I want all my followers. He didn't say disciples. He says, I want all my followers to go out once a week to sell my books. Egy egész korai levélben, 1973-ban Srila Prabhupada azt írta, hogy azt akarom, hogy minden követőm, nem azt mondta, hogy tanítványaim, minden követőmtől azt akarom, hogy hetente egyszer menjen ki árulni a könyveimet. It was very clear. It was just written right there. Ott nagyon világos volt, le volt írva. And whether you're in a specific ashram or a varna, whether you live inside, outside, Srila Prabhupada's instructions are generic for everybody. És bármilyen ásramban legyél, bármilyen varnád legyen, bent laksz vagy kint laksz, Srila Prabhupada utasításai általánosan mindenkire vonatkoznak. So as we practice Krishna consciousness, we have to ask, what is my obligation to Prabhupada? Ahogy gyakoroljuk a Krishna tudatot, fel kell tennünk ezt a kérdést, hogy mivel tartozom én Srila Prabhupádnak, mi a kötelezettségem? Tava Britya Sevam. How can I ever leave his service? Or how can I not serve him? Hogy tudnám bármikor is elhagyni a szolgálatát? Hogy tudom nem szolgálni őt? And then our Vyasa Puja really has significance. És akkor a Vyasa Pujánk igazából jelentős. Otherwise, and you can read that when Srila Prabhupada was also observing or commenting on his godbrother's worship of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Tudjuk olvasni, amikor Srila Prabhupada megjegyzést fűzött ahhoz, hogy az Isten testvérei Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurt imádták. So, and he says the same thing. Ugyanezt mondja. He says, what is the use of your flower offerings, your pushpanjali? Azt mondja, hogy mi haszna a virágfelajánlásotoknak, a pushpanjalinak? He says, what's the use of your reading your offerings? Mi haszna annak, hogy olvassátok a felajánlásaitokat? Nice words by which you're praising Guru Maharaj. Szép szavaknak, amikkel dicsőítitek Guru Maharajot. What's the use of offering, making a big feast and offering that boga to Srila Prabhupada? Mi haszna annak, hogy egy nagy lakomát készítetek és felajánljátok a bógát Srila Prabhupádnak? If you still remain in your temples, just locked up and practicing your own spiritual life. Hogyha csak ott maradtok a templomaitokban, oda bezárva, és csak a saját lelki gyakorlatotokat végzitek. Because Guru Maharaj, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, has told us that we should go out and spread Krishna consciousness all over the world. Mert Guru Maharaj, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondta, hogy menjünk ki, és terjesszük a Krishna tudatot az egész világon. Prabhupada becomes really vocal, very aggressive, very strong. He says, so what are you doing? Why aren't you doing this? Prabhupada nagyon hangsúlyozza ezt, egészen agresszívé válik, nagyon erősen kommunikál, hogy miért nem csináljátok ezt. And this was the order, this was the instruction
that we all got. Ez volt a parancs, ez volt az utasítás, amit mindannyian kaptunk. So we all have responsibility to serve Srila Prabhupada. Mindannyiunknak van felelőssége szolgálni Srila Prabhupádot. Prabhupada had given each and every one of us instructions as what he wants us to do. Prabhupád mindannyiunknak adott utasítást azzal kapcsolatban, hogy mit szeretne, hogy mit csináljunk. And many of us have the same instruction, or some of them are the same. És sokunk ugyanazt az utasítást kapta, vagy bizonyos utasítások ugyanazok, And then sometimes they may be very specific. és néha lehetnek nagyon konkrétak. If Prabhupada came to you in a dream and he said, I want you to do this. Mondjuk Prabhupád megjelenik valakinek az álmába, és azt mondja, hogy azt akarom, hogy ezt csináld. So, it happens. Van ilyen. So, how are we going to serve Srila Prabhupada's order? Hogyan fogjuk szolgálni Srila Prabhupád parancsát? At least until the next year when we're sitting here again. Legalább a következő évig, amikor majd újra itt ülünk. But really, how do we give our life and soul? Hogyan adjuk az életünket és lelkünket? If you give your life and soul to the order of Srila Prabhupada, there's nothing left. Hogyha odaadod az életed és a lelked Srila Prabhupádnak, akkor nem marad semmi. You don't have anything left to give. You don't have anything left to enjoy. You don't have anything left to do. Everything's done. Nem marad semmi, amit adhatnál, nem marad semmi, amit élvezhetnél, Everything's given away. Mindent odaadtál. And it's given away to a very worthy cause. És egy nagyon értékes ügynek adtad. And it's given away to the most worthy person. És tehát annak a személynek, aki erre a leginkább érdemes. I think that's something that we all have agreement on. Azt hiszem, hogy ebben mindannyian egyetértünk. That what a extraordinary person and what a wonderful person Srila Prabhupada is. Hogy milyen különleges és milyen csodálatos személy Srila Prabhupád. So I've taken up half an hour of talking. I will just pass it on to Govinda Swami Maharaj. Fél órát beszéltem, úgyhogy most átadom a szót Srila Govinda Swami Maharajnak. Enlighten us in his usual enlightening way. Ja, tőle megszokott, megvilágosító módon beszéljen. Srila Prabhupada ki. God. His Holiness Sivarama Swami Maharaj just told us many wonderful things in his half hour. Őszentsége Sivarama Swami Maharaj nagyon csodálatos dolgokat mondott az elmúlt fél órában. Do you agree with that? Egyetértetek vele? Okay, so who can please tell me one of the points that he made? Ki tudna mondani egy dolgot abból, amit ő hangsúlyozott, vagy mondott? You can raise your hand and Tedd fel a kezed. Vraja-dhama Prabhu. Hogy tegyük a lelki tanítómesterünket, és Srila Prabhupádot az életünké és a lelkünké. Mahaprabhu Maharaj. Srila Prabhupád fő missziója volt prédikálni a lelki tanítómester vágya alapján. Srila Prabhupád's main mission was to preach on the basis of the desire of his spiritual master. Ennek a legfontosabb eleme osztani a könyveket. And the most important element is to distribute his books. Someone else? Yes, Mataji. He saves us by giving us the means to save ourselves. Someone else? Yes, Mataji.
Hogy tudnám elhagyni a szolgálatát a lelki tanítómesteremnek? How could I leave the service of my spiritual master? Hare Krishna. Yes, Mataji. If we really want to appreciate Srila Prabhupada for saving us, we have to do something active. We have to dedicate our whole lives to Srila Prabhupada, not just a few hours here and there. So if we want to do something for Srila Prabhupada, we have to dedicate our whole life to him, do some active service. Hogyha Srila Prabhupádnak akarjuk szentelni magunkat, akkor csináljunk valamilyen aktív szolgálatot, úgy adjuk oda az életünket. Some more gentlemen? Urak közül? Did the ladies listen better than the men? A hölgyek figyelmesebben hallgatták? Kirtaraj Prabhu? Once a week, devotees should go out to distribute Prabhupád's books. Hetente egyszer a bakták menjenek kiosztani Prabhupád könyveit. Adi Guru Prabhu? Srila Prabhupád egy örökké felszabadult lélek. Someone else? Yes, Mataji. Vaishnava Sangha gives us an initial push and keeps up the momentum. A Vaishnava Sangha az, ami beindítja a lelki életünket, és az, ami folyamatosan előre löki. Yes, Prabhu. A lelki tanítómester segít Krishnához eljutni, de saját magunkat kell megmentenünk. So we need to save ourselves, but Krishna sends the spiritual master to give us the means to do so. Yes, Prabhu. Spiritual laziness to do what Srila Prabhupada gave us all the things, and it's enough, we don't have to do anything else. It's spiritual laziness to think that although Srila Prabhupada gave us everything, we don't need to do anything. A lelki lustaság azt gondolni, hogy annyi mindent kaptunk a lelki tanítómestertől, és ez automatikusan meg fog menteni minket anélkül, hogy mi bármit csinálnánk. Good thing you didn't ask me. I can't remember anything. Jó, hogy nem engem kérdeztél, mert én már nem emlékszem rá, hogy mit mondtam. Well, that's okay. You're in a different age group. Ez nem számít, mert, vagy így rendben van, mert egy másik korosztályba tartozol. Many times I ask Maharaj, I will read something wonderful in one of his books, and then later I will ask him, what is the reference to that? Or if he could tell me something about that. And he says, I don't know, I forgot. Sokszor van, hogy olvasom Maharajnak a könyveit, és találok valami érdekeset, és megkérdezem tőle, hogy mi a forrása ennek, amiről itt írsz, vagy ez itt miről szól, és akkor azt mondja, hogy nem tudom, már elfelejtettem. Radha Krishna Prabhu, you had your hand up? We are doing so many things during festival time, but the most important thing is chanting the holy name and everything just service time. We're doing so many things during festivals, but the most important thing is to chant Krishna's holy name, and everything else supports that. De nem hallják a közvetítésben. One thing... Tehát a legfontosabb, de nagyon sok mindent csinálunk a fesztiválok során, de a legfontosabb ezek közül a Szentnév éneklése, és minden más ezt támogatja. One thing that I've thought of over the years during festivals. Egy dolog, amire szoktam gondolni itt az évek során, fesztiválokkor, especially on Srila Prabhupada's Vyasa Puja, főleg Srila Prabhupada Vyasa Puja napján, is that we think a lot about the superlatives of Srila Prabhupada. hogy nagyon sokat gondolunk arra, hogy mennyire kiváló volt Srila Prabhupada. We think of his sacrifice in coming to the West. Hogy milyen áldozatokat hozott, amikor eljött nyugatra. And we think how he sent devotees all over the world to preach. Ahogy elküldte a baktákat a világ minden részére, hogy prédikáljanak. And in such a short time he produced so many books. És hogy olyan rövid idő alatt milyen sok könyvet írt. And in such a short time he established temples and gurukulas and restaurants and farms. És hogy olyan rövid idő alatt templomokat létesített, éttermeket, gurukulákat, farmokat. We think of all of these
phenomenal things that an ordinary person could not do. Arra gondolunk, hogy egy közönséges ember nem tudna ilyen elképesztő dolgokat csinálni. But we sort of miss the essential point that Prabhupada saved us. De ezt a fő dolgot, hogy Prabhupád megmentett minket, ezt elveszítjük szem elől. Somebody else can remember something from Sivarama Maharaj's discussion? Valaki más még emlékszik Yes, valamit? Mataji. Krishna gives the Guru and the Guru gives Krishna to us. And it's a nice example, like yesterday was Jamastami and today is Srila Prabhupada appearance day. Krishna gives Guru and Guru gives Krishna, and it's a nice example that yesterday was Janmashtami and today is Prabhupada's appearance day. Krishna adja a Gurut, a Guru adja Krishnát, és hogy ezt így szemlélteti ez, hogy tegnap volt Janmashtami, és ma van Srila Prabhupád megjelenési napja. Someone else? Anyone? Yes, Prabhu. Nem hallom. Azt is kérte Srila Prabhupada, hogy a születési helyét vegye meg az ISKCON. Srila Prabhupada requested that ISKCON buys the birthplace, his birthplace. Mm-hmm. Yes, Mataji. Srila Prabhupada's books explain how to chant Hare Krishna. Srila Prabhupada könyvei elmagyarázzák, hogy hogyan kell a Hare Krishnát énekelni. Adi? Srila Prabhupada azt mondta, hogy nem volt olyan idő, amikor elfelejtettem volna Krishnát. Yes, Prabhu. Srila Prabhupada azt mondta, hogy magunkat megmenteni a legnagyobb szolgálat. Mm-hmm. Yes. Helping ourselves means also helping others. To help ourselves means to also help others. Magunknak segíteni, azt is jelenti, hogy másoknak is segítünk. Yes, Mataji. Mm-hmm. We should think about what is Srila Prabhupada's role in our lives. Gondolkodnunk kell azon, hogy mi Srila Prabhupada szerepe a mi életünkben. Anyone else? Adi? Mondta, hogy he also said that Srila Prabhupada very aggressively criticized his godbrothers for not preaching, not carrying on the movement. Azt is említette, hogy Srila Prabhupada nagyon agresszíven kritizálta az Isten testvéreit, hogy miért nem viszik előre a mozgalmát. Yes, we've heard that Srila Prabhupada never spoke badly about his godbrothers, that they were not good philosophers and that they didn't know the Siddhanta. Hallottuk, hogy Srila Prabhupada sosem mondott rosszat az Isten testvéreivel azzal kapcsolatban, hogy a filozófiát nem képviselnék megfelelően, vagy a Siddhantát. But he was upset that they didn't continue to expand the preaching mission in the way that Guru Maharaj wanted. De az bosszantotta, hogy nem vitték tovább úgy a prédikáló vonalat, ahogy azt a Guru Maharajjuk akarta. Well, it's very nice that you all were attentive when Maharaj spoke. Nagyon jó volt látni, hogy ilyen figyelmesen hallgattátok Maharajot. I'm not so fortunate to be in the presence of Maharaj very often when he does speak. Nem vagyok olyan szerencsés, hogy gyakran Maharaj jelenlétébe lehessek, amikor beszél. But I always listen on the internet. De mindig hallgatom őt az interneten. And sometimes I listen to, he'll give a discussion and I'll listen to it 3 or 4 times. És van, hogy beszél valamiről, és azt én 3-szor vagy 4-szer is meghallgatom. Just so I can try to, extract, the nice points that will help me in the cultivation of my
faith in the spiritual master and faith in the instructions of Krishna and determination to come to that point of full surrender to Krishna. És próbálom kivenni azokat az üzeneteket belőle, amik segítenek nekem abban, hogy teljes hitem legyen a lelki tanítómesterembe Krisnának az utasításaiba, hogy eljussak a Krisnának való teljes meghódolásig. On this point that Maharaj made about Prabhupada giving us the tools for self-realization, Ezzel kapcsolatban, hogy amit Maharaj említett, hogy Srila Prabhupada adta nekünk az eszközt az önmegvalósításhoz. I think it's the same thing that Krishna did with Arjuna. Azt gondolom, hogy ez ugyanaz, amit Krishna Arjunával csinál. He patiently spoke to Arjuna, although the situation was not such a peaceful situation. Türelmesen beszélt Arjunához, de persze a körülmény ez nem volt egy ilyen békés körülmény. He spoke with clarity and he spoke with wisdom. Világosan beszélt, bölcsen beszélt. And then he asked Arjuna, okay, now I've explained this to you, what will you do? És aztán megkérdezte Arjunától, hogy most elmagyaráztam neked ezeket a dolgokat, mit fogsz csinálni? Will you take the tools and will you attain self-realization, or will you listen to your own mind? Fogod-e használni ezeket az eszközöket az önmegvalósításhoz, vagy az elmédre hallgatsz? Which is something which has always been very attractive to me since I've come in contact with Krishna consciousness. Ami számomra mindig is vonzó volt, amióta kapcsolatba kerültem a Krishna tudattal. That it's never a process of pushing or forcing, but it's an appeal to the intelligence of the living being. Hogy sose egy ilyen kényszerítés van, hanem mindig is az élőlény intelligenciájára hagyatkozik. I can recall many years ago listening to one of the recordings of Srila Prabhupada. Emlékszem, hogy sok évvel ezelőtt egy felvételt hallgattam Srila Prabhupádtól. And it may have been at the conclusion of a class, I'm not exactly sure. Lehet, hogy egy leckének a vége volt, de nem vagyok benne biztos. But Srila Prabhupada, he made a comment. De Srila Prabhupada tett egy megjegyzést. He said, do not expect your wife to make you Krishna conscious. Azt mondta, hogy ne várd, hogy a feleséget tegyen Krishna tudatossá. And he said, do not expect your husband to make you Krishna conscious. Ne várd, hogy a férjet tegyen Krishna tudatossá. And he said, especially do not expect your temple president to make you Krishna conscious. Főleg ne várd, hogy a templom prezidentet tegyen Krishna tudatossá. And then Prabhupada said, even do not expect me to make you Krishna conscious. És aztán azt is mondta Prabhupada, hogy azt se várt, hogy én tegyelek Krishna tudatossá. Because the process is self-realization. Mert a folyamat az az önmegvalósítás. And, I'm giving you the information. Én adom neked az információt, I'm instructing you how you can do it where it will have the most beneficial effect on your consciousness. én adom neked az utasítást, hogy mit tudsz csinálni azért, hogy ott legyen ez a kedvező hatás a tudatodon. So will you do that? Megcsinálod? And, Prabhupada was sort of chuckling. He said, don't even expect that I will make you Krishna conscious. És akkor Prabhupada így kacagott és mondta, hogy azt se várt, hogy én tegyelek Krishna tudatossá. We have to take the information and we have to do that ourselves. Nekünk kell az információt megragadnunk, és magunknak kell csinálnunk. And so to have the inspiration to do that, we look at our examples like Srila Prabhupada, and we look at examples like our spiritual masters. És ehhez ugye látjuk Srila Prabhupádnak a példáját, és a lelki tanítómestereink példáját. This phrase, life and soul. Van ez a kifejezés, hogy életem és lelkem. That's something that Srila Prabhupada was really exemplary about. Ez egy olyan dolog, amivel kapcsolatban Srila Prabhupada igazából példát mutatott. He was 100% sold
to the instruction and service of his spiritual master. 100%-ban a lelki tanítómester útmutatásait követte. All of you know Prabhupada's history as well as I do. Mindannyian épp annyira ismeritek Prabhupád történetét, mint én. He was a young aristocratic man. Egy fiatal, arisztokratikus férfi volt. Family life had begun. Elkezdte a családos életét. And he met his spiritual master, and his spiritual master gave him an instruction from the first meeting. És találkozott a lelki tanítómesterével, aki adott egy utasítást az első találkozáskor. He said, please take this message of Mahaprabhu and teach it in the places where they speak English. Azt mondta, hogy fogd Mahaprabhu tanításait, és terjezd azokon a helyeken, ahol angolul beszélnek. And so his entire life was a life of preparation for that mission. Az egész élete egy felkészülés volt erre a misszióra. It was his life and soul. Az élete és a lelke volt. You know, through the course of his life, you know, Prabhupada showed himself as a profound scholar. Az élete során Prabhupád mint egy nagyon mély tudású tudós. You know, many times we've heard that Srila Prabhupada was awarded that Bhakti Vedanta degree before he was even sannyas. Sokszor hallottuk, hogy Prabhupád ezt a Bhakti Vedanta címet megkapta, mielőtt szanyászt vett volna. In his life as a grihasta, he did that. Mikor grihasztaként élt. You know, and that's for all of our grihasta folks who are here. You know that you know, even in your grihasta life, you're meant to be studying Gita every day. You're meant to be studying Bhagavatam every day. You're meant to be studying Chaitanya Charitamrita every day to prepare yourselves. És ez az itt lévő grihasztáknak is szól, hogy nagyon fontos, hogy minden nap kellene tanulmányozni a Bhagavad Gitát, a Srimad Bhagavatamot, a Chaitanya Charitamritát, hogy felkészítsétek magatokat. And then at a certain point, like this is 60 years ago, and 65 years ago, when, you know, whatever culture of India was still more intact than it is today, you know, Srila Prabhupada at a certain age, he gave up his family and he went to live in the ashram. És aztán ugye 60-65 évvel ezelőtt, amikor ugye India kultúrája még egy kicsit épebb volt, Srila Prabhupád ugye elhagyta a családját, és ásramba költözött. And he just continued preparing. És tovább folytatta a felkészülést for his mission. a missziójára. It's like, I don't know if Maharaj was with me, but one time we spoke to, you know, the Maharaj who was responsible for the ashram that Prabhupada was staying in, and we said, what was his bhajan like? Nem tudom, hogy Maharaj ott volt-e velem, de egyszer beszéltünk azzal a Maharajjal, aki felelős volt azért az ashramért, ahol Prabhupád lakott, és kérdeztük, hogy milyen volt a bhajanja. And he replied, his bhajan was all night long. Meaning Ilyen just volt egész all éjszaka. night he would just write. Egész éjjel írt. And he said he was always writing, he was always preparing. Úgyhogy mindig írt, mindig készült. And then we know the instance of when Srila Prabhupada received the sannyas order of life in 1959. És tudjuk, hogy amikor Srila Prabhupád 1959-ben belépett a szanyász rendbe, This was in Mathura. ez Mathurában volt, And the predominant language of Mathura is either Hindi or Brajavas. és Mathurában ugye a fő nyelv az a hindi vagy a brajavás. And then being in a Gaudiya ashram, Bengali was spoken. És mivel ez egy Gaudiya ashram volt, bengáliul beszéltek. And when Prabhupada accepted sannyas, he was requested to
address the audience. És amikor Prabhupád szanyászt vett, akkor megkérték, hogy szólítsa meg a közönséget. And when he addressed the audience, he spoke in English, És amikor megszólította a közönséget, angolul beszélt, you know, because that's what he had prepared for. mert erre készült. And then at a certain point while living in the ashram, Prabhupada's Guru Maharaj came to him in dream. És egy ponton az ásramban a Guru Maharajja megjelent az álmában. But this was before. Ez korábban volt. And he said, "What are you doing?" Kérdezte, hogy mit csinálsz? He said, "It is time for you to take sannyas. Mint, hogy itt az ideje, hogy szanyászt vegyél. And it's time for you to start." Itt az ideje, hogy elkezd. And Prabhupada said he was shocked and terrified És when Prabhupád he heard mondta, that. hogy amikor ezt hallotta, akkor így sokkot kapott és megrémült. I mean, I would imagine just living in the ashram could have been difficult for Prabhupada Képzelem, hogy csak az ásramban lakni is nehéz volt Prabhupádnak, because he came from a very aristocratic background. mert egy igazi arisztokratikus háttérből származott. And then all of a sudden, you know, accepting the austerities of ashram life. És aztán hirtelen elfogadta az ásram élet lemondásait. And whatever ashram life is for you all today, that ashram life was much, much more austere. És bármit is jelentsen az ásram élet a számotokra, az az ásram élet sokkal-sokkal lemondottabb volt. Prabhupada said I was terrified. Prabhupád mondta, hogy megrémültem. But Guru Maharaj, he came in dream and he gave me that order. De Guru Maharaj megjelent az álmomba, és adta ezt az utasítást. And in order to confirm that, he spoke to his respected godbrother who said, yes, it is time. És ahhoz, hogy úgy bizonyosságot nyerjen róla, hogy ezt kellene csinálnia, beszélt egy Isten testvérével, aki mondta neki, hogy igen, itt az idő. So Prabhupada was a real life and soul man. Prabhupád egy igazi életem és lelkem ember volt. Life and soul given to the order of his spiritual master. Az életét és a lelkét adta a lelki tanítómestere utasításának. And you know, for those who read Prabhupada's books and for those who listen to Prabhupada speak, Akik olvassák Prabhupád könyveit és hallgatják, ahogy beszél, of course, Prabhupada is so wonderful that practically, like when you listen to him lecture, practically every sentence that he speaks in a lecture is substantiated by a Sanskrit verse. Persze Prabhupád annyira csodálatos, hogy bármit is mondjon a leckeiben, szinte minden mondatát egy szanszkrit verssel alá lehetne támasztani. But there's one verse that Prabhupada seems to repeat more than other verses. De van egy vers, amit úgy tűnik, hogy Prabhupád többet idéz, mint bármelyik másik verset. And that is Shakshad Hari Tenastamasta Shastrya. Srila Prabhupada was so fixed on this point that the order of my spiritual master is Shakshad Hari. He is Hari manifest before my eyes, and his words are none different than the Supreme Lord's words. Prabhupádnak nagyon fókuszba volt ez az elv, hogy a lelki tanítómesterem nem különbözik Krisnától, és hogy az ő utasításai az én életem és a lelkem. So I always feel that it's important that we understand that these examples that we see, and like in Chaitanya Mahaprabhu's Leela, so many wonderful examples of disciples in Chaitanya Mahaprabhu and relationships and experiences. This is not just for the perfect people. Nagyon sokat látjuk ezt a Chaitanya Charitamritában a példát, hogy ott van Chaitanya Mahaprabhu, ott vannak a tanítványok, és hogy amiket tapasztalnak. But the teachings and the examples, they're given because we're meant to follow that and we're meant to become perfect.
A példák és a tapasztalatok azért vannak ott, hogy kövessük őket, és ezáltal mi is tökéletessé váljunk. And, all of us, we think, I'm meant to become perfect. Mindannyian gondolhatjuk azt, hogy tökéletessé kellene válnunk, What else did we sign up for? de hát mi másért lennénk itt? I mean, we joined ISKCON, we joined this society that Srila Prabhupada has given us, and the objective is to actually become free from the effects of the three modes of material nature and enter into our loving relationship with Krishna. Csatlakoztunk az ISKCON-hoz, és ugye ennek a szervezetnek az a célja, vagy ennek a közösségnek, hogy megszabaduljunk az anyagi természet három kötőerejének a hatásaitól, és újra feléresszük a Krishnával való kapcsolatunkat. So in the same way that Srila Prabhupada was life and soul, we should be life and soul to our spiritual masters. És ugyanúgy, ahogy Srila Prabhupada ilyen életem és lelkem hangulatban volt, nekünk is így kell gondolkodni, hogy a lelki tanítómesterünk az életünk és lelkünk. We should always recognize Srila Prabhupada's unique position as our founder acharya. Mindig fel kell ismernünk Srila Prabhupada egyedi helyzetét, mint az alapító ácsárja. But yesterday when we were speaking, we touched on one point from the pastime of Ambarish Maharaj. De tegnap, amikor beszéltünk, akkor említettük Ambarish Maharaj kettelését. Where the Lord, he was talking about how indebted he is to his pure and selfless, fully surrendered devotees. Amikor az Úr kifejezte, hogy mennyire lekötelezettje az ő tiszta, elkötelezett, teljesen meghódolt baktája felé. And in essence, he was saying, just as I am their life and soul, they are my life and soul. És lényegében azt mondta, hogy ahogy számukra, tehát nekik én vagyok az életük és a lelkük, úgy nekem ők az életem és a lelkem. And even, not to speak of them, even, to their disciples also and to their followers. És nem csak, hogy nekik, de az ő tanítványaiknak és követőiknek is. So, Prabhupada has appeared in this world, and he has brought the most marvelous gift of the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Prabhupada megjelent ebbe a világba, és elhozta Sri Chaitanya Mahaprabhu legcsodálatosabb ajándékát. He has given us Harinam Sankirtan. Adta nekünk a Harinám Sankirtant. He has given us the message of the Bhagavatam. A Bhagavatam üzenetét. He has given us Sri Krishna's words in Bhagavad Gita. Adta Sri Krishna szavait a Bhagavad Gitában. We should not pass the gift that Srila Prabhupada has given us. Ne menjünk el az ajándékok mellett, amiket Srila Prabhupada adott nekünk. We should embrace that gift. Ragadjuk meg ezt az ajándékot. We should realize it's our greatest treasure. Értékeljük, mint a legnagyobb kincsünk. And to understand how to most perfectly embrace and honor those gifts is to make your hearts one with the instructions of your spiritual masters who are sharing those gifts with you. És értsük meg, hogy akkor értékeljük a legjobban, hogyha a lelki tanítómesterünk utasításait értékeljük, aki ezeket a kincseket megosztotta velünk. Or as that verse in the Bhagavatam describes. Vagy ahogy a Bhagavatam vers mondja, Buddhida janaha. That those people who are giving these gifts are the most munificent people in human society. Hogy azok az emberek, akik ezt az ajándékot adják, a legnagylelkűbb személyek a társadalomban. So many wonderful things Srila Prabhupada has given us. Srila Prabhupada olyan sok csodálatos dolgot adott nekünk. All of us, at some point, we always question, where would we be if Prabhupada had not appeared in this world? Mindannyian valamikor feltesszük ezt a kérdést, hogy hol lennénk, ha Prabhupada nem jelent volna meg ebben a világban. Where would we be if Srila Prabhupada had not touched and empowered the heart of my spiritual master?
Hol lennénk, hogyha Srila Prabhupada nem érintette volna meg, vagy hatalmazta volna fel a lelki tanítómesterünk szívét. So let us really bow down our heads and let us pray for the divine mercy of Srila Prabhupada. Tehát hagyj boruljunk le, és hagyj imádkozzunk Srila Prabhupada isteni kegyéért. That we can become life and soul people in the same way that He is. Hogy mi ugyanúgy életem és lelkem emberek legyünk, ahogy ő is az volt. Okay, thank you very much. Srila Prabhupada ki. And Srila Prabhupada gave us prasadam, És Srila Prabhupada adta nekünk a praszádamot, which is 1 hour late. ami 1 órát késik. Oh, it's going to be an hour late? Oh. That means you have to speak another hour. Ami azt jelenti, hogy még 1 óráig kell beszélned. Let them all speak. I mentioned this before, but I was very fortunate to meet Srila Prabhupada. Korábban említettem, hogy nagyon szerencsés vagyok, hogy találkozhattam Srila Prabhupáddal. And Prabhupada gave me one instruction, És Prabhupád egy utasítást adott nekem, I mean personal instruction, személyes utasítást, which I didn't follow. amit nem követtem. He told me to come to India, Mondta, hogy menjek el Indiába, and my GBC said, no, that's not what you should do. de a GBC-m azt mondta, hogy nem, ne ezt csináld. So, what do you do? That was a unfortunate situation. Ez egy szerencsétlen helyzet volt. You could, I wonder what would have happened. Tűnődöm azon, hogy vajon mi történt volna. Prabhupada was Americans who were actually the devotees who spread Krishna consciousness. Prabhupád úgy volt, hogy az amerikaiak azok a bakták, akik terjesztették a Krishna tudatot. Prabhupada was very indebted to America and its youth. Prabhupád nagyon lekötelezettnek érezte magát Amerika és Amerika ifjúsága felé. Because they helped spread Krishna consciousness. Mert ők segítették a Krishna tudat So you have terjesztését. to keep that in perspective. And in the beginning, Srila Prabhupada went to the USA, and that's where he preached. Ugye, tartsuk szem előtt azt, hogy Srila Prabhupád először az Egyesült Államokba ment, és prédikálni akart. And when he wanted to preach in London and Germany and Paris and anywhere, he sent his American disciples to do that. Amikor Londonba, Párizsba, Németországba akart prédikálni, akkor az amerikai tanítványait küldte oda. So when in Srila Prabhupada's day, when we were in India, És Srila Prabhupád idejében, amikor Indiában voltunk, there were no Indian devotees. nem voltak indiai bakták. A couple. Néhány. And even some of those came from America. És még azok közül is voltak, akik Amerikából jöttek. That's where they joined. Amerikában csatlakoztak. So, but there was a problem, and that was that there's political tension between the United States and India. De volt egy probléma, hogy politikai feszültség volt az Egyesült Államok és India között. So even in the Indian parliament there was discussion about how the members of ISKCON are actually the CIA. És még az indiai parlamentben is beszéltek arról, hogy az ISKCON tagjai igazából a CIA. And we're building this rocket, we're building this temple with these domes. És építettük ezt a templomot dómokkal. And the domes, either they have some kind of listening devices in them, És ezekben a dómokban biztos lehallgató készülékek vannak. or who knows, they may have rockets in them that they're De az going is to lehet, hogy shoot on rakéták Delhi. vannak bennük. The articles in the Indian press said that the radio transmitters were built in behind the altars. Az indiai sajtóban megjelentek cikkek, hogy az oltárok mögött ilyen rádióadóvevők vannak.
So this was going on. That means that Americans had real difficulty getting visas to stay. Tehát emiatt az amerikaiak nagyon nehezen kaptak vízumot, hogy ott maradhassanak. Every 6 months they had to leave and then try and come back. Tehát el kellett jönniük, és akkor próbálhattak újra menni. But India was and is part of the Commonwealth, the British Commonwealth. De India a... Mi az magyarul? Commonwealth része. Nemzetközösség része. Commonwealth. Közös vagyon, ez Of volt. course, it wasn't Commonwealth. They were taking wealth from everybody. Persze nem közös to London. vagyonról volt szó, hanem mindenhonnan összeszedték a vagyont. So it was really London wealth. Igazából London vagyon. And so Commonwealth citizens, and I was a Canadian, could get visas very easily and stay for extended periods of Tehát time. ennek a Commonwealth-nek a tagjai, és Kanada ugye oda tartozott, ők könnyen kaptak vízumot és maradhattak. So that's why Srila Prabhupada, when he was traveling around, he would look for Commonwealth people, UK, British, Canadian, Australian, all of these. És akkor Prabhupád kereste ezeket a baktákat, akik tudtak ott maradni, a britek, kanadaiak, ausztrálok. But and Srila Prabhupada also, at the time when he was leaving, És amikor Srila Prabhupád ment el, he sent an instruction to all of his devotees all over the world. küldött egy utasítást az összes baktának az egész világon. He sent like two telegrams that went everywhere. 2 táviratot is küldött, amit mindenhova eljutatta. And it said, come to Vrindavan. Azt mondta, hogy gyertek Vrindavanba. Prabhupada wanted all of his disciples to come there to be with him as he was leaving the world. Prabhupád azt akarta, hogy az összes tanítványa jöjjön el, és vele legyen Vrindavanba, mert készült elhagyni a világot. And even it's recorded that one of his senior disciples in asking, but Prabhupada, what about the temples? What about the book distribution? What about? Megvan a felvétel, amikor az egyik tanítványa kérdezte, hogy de hát Prabhupád, akkor mi lesz a templomokkal, mi lesz a könyvosztással? No, Prabhupada just said, everyone can come. És Prabhupád csak mondta, hogy bárki jöhet. I don't think many people went. Nem hiszem, hogy sokan mentek. And that was for some reasons. És ennek voltak okai. So, and then that becomes a lamentable situation. És ez egy sajnálatos helyzet lett. If we receive an instruction and we somehow or another don't fulfill it. Hogyha kapunk egy utasítást, és valahogy nem teszünk eleget neki. If you're a conscientious person, you live with it for the rest of your life. Hogyha egy lelkiismeretes személy vagy, akkor az egész életedben ezzel élsz. And yes, it means, Maharaj had said that Krishna is calling. Ahogy Maharaj is mondta, hogy Krishna hív. There has been, since Srila Prabhupada's disappearance, a very clear distinction between Prabhupada and his disciples in the role of guru. Prabhupád eltávozása óta nagyon határozottan különbséget tettek a között, hogy ki Prabhupád és kik más lelki tanítómesterek ebben a guru szerepben. And especially since we see in the history of ISKCON that some gurus gave up fulfilling their duties and their actual service. És az ISKCON történetében látjuk, hogy voltak olyan guruk, akik feladták a szolgálatukat és ezt a guru helyzetüket.
And who's to argue? I've not yet heard any person say that I'm as good as Srila Prabhupada. És ki vitathatna, ugye soha nem hallottam, hogy valaki azt mondta volna, hogy hát én is vagyok olyan, mint Srila Prabhupada. Because someone did say that, it wouldn't last very long. Persze, ha valaki mondana ilyet, akkor nem élne sokáig az iszkomban. But on the other hand, Sakshat Hari Tvenasamasta Shastrir. De ugyanakkor Sakshat Hari. So Acharyamam Vijaniyam. So Krishna is the one. Krishna az egy. And if you say that Guru is as good as Krishna, És ha azt mondod, hogy a guru ugyanolyan, mint Krishna, then you're saying that Prabhupada is good as Krishna, azt mondod, hogy Prabhupada ugyanolyan, mint Krishna, and Prabhupada's follower is good as Krishna. Prabhupada követője is ugyanolyan, mint Krishna. So, it's things that are equal to the same thing are equal to each other. Azok a dolgok, amik ugyanazzal a dologgal egyenlőek, egymással is egyenlőek. So that makes, in one sense, that devotee, Vaishnava Guru, as good as Srila Prabhupada. Tehát egy Vaishnava guru, senki sem mondja azt, hogy egy Vaishnava guru ugyanolyan, mint Srila Prabhupada. No, that means that a Vaishnava Guru is as good as Srila Ez azt jelenti, hogy egy Vaishnava guru ugyanolyan, mint Srila Prabhupada. Now, you can bet your life that detractors of the society are going to take that quote of mine and say, Sivarama Swami saying that everybody's as good as Srila Prabhupada. Biztos lesznek, akik a közösségben ezt a mondatomat ki fogják emelni, hogy Sivarama Swami azt mondja, hogy mindenki olyan, mint Srila Prabhupada. But no one compares to Srila Prabhupada. De senki sem mérhető Srila Prabhupádhoz. But on the other hand, it's one and different. De ugyanakkor azonos és különbözik. So we're certainly different, but Kétségtelen, hogy különbözünk. Sakshat Hari, I didn't say it, Vishwanath Chakravarti Thakur said it. De Sakshat Hari, nem én mondom, Vishwanath Chakravarti So Thakur mondja. you can complain about him. Hozzá menjetek panaszkodni. And so therefore, if we have that strong devotion, strong faith in the principle of a person who's properly conducting himself, then the instruction is coming from Krishna. Hogyha erős az odaadásunk és a hitünk egy személyben, aki megfelelően viselkedik, akkor ez az utasítása olyan, mint ami Krishnától jön. Krishna standing on Arjuna's chariot. Krishna ott áll Arjuna szekerén. He's telling him personally, you do this. Személyesen mondja neki, hogy ezt csináld. And, it's taking like a whole Bhagavad Gita before Arjuna finally says, okay, I'll do it. És egy egész Bhagavad Gita elhangzik, mire végül Arjuna azt mondja, hogy rendben csinálom. So, what would you do? Krishna standing in front of you. Tehát Krishna ott áll előtted, And he's saying, you do this. és azt mondja, hogy csináld ezt. Now we would say, yeah, God was telling me, of course I do it. És akkor azt gondoljuk, hogy hát Isten mondja, hát persze, hogy csinálom. But then why didn't Arjuna do it immediately? De akkor miért nem csinálta Arjuna azonnal? And, we have this understanding that we were with Krishna. Well, then why did we leave him? Say it again. This understanding that we were with Krishna, so why did we leave him? Ugye van ez a vagy ez a gondolat, hogy hát, hogyha Krishnával voltunk, akkor miért hagytuk ott őt? What are we doing here in the material world? Mit csinálunk itt az anyagi világban? So it's such a miserable place. Egy olyan szánalmas, szörnyű helyzet. And if you've had enough experience of what material life is about, És hogyha van elég tapasztalatunk azzal kapcsolatban, hogy mi is az anyagi élet, then this is nastiva, nastiva, nastiva. There's nothing else. akkor tudod, hogy nincs más. You just look at deity worship. Now, we never saw deities before.
Nézzük a Murti imádatot. Soha nem láttunk Murtikat we korábban. didn't know what deities were. Nem tudtuk, hogy mit jelent az, hogy Murti. But here's Radhesham, És itt van Radhesham. so beautiful, Olyan gyönyörűek, so kind in terms of the reciprocation. olyan kedvesek, ahogy viszonoznak. Guru Krishna Prasade, by Krishna's grace, we got Prabhupada. By Prabhupada's grace, we got Krishna. Krishna kegyéből kaptuk Prabhupádot, és Prabhupád kegyéből kaptuk Krishnát. Here is God. Itt van Isten. What's he telling you? Mit mond neked? Prabhupada would say, Krishna is eager to speak to you. Prabhupád szokta mondani, hogy Krishna lelkes arra, hogy beszéljen hozzád. You know the verse by Kapila Dev? Tudod ezt a verset Kapila Devtől? Adi Guru knows a lot. He's a real pandit. Ádi Guru sokat tud, egy igazi pandit. Lord Kapila says that Krishna wants to speak to his devotee. Az Úr Kapila azt mondja, hogy Krishna akar beszélni a baktájához. And when devotee hears Krishna, then he almost faints. És amikor egy bakta hallja Krishnát, akkor szinte elájul. Almost faints. Szinte. I don't know why he almost faints. I'm quite sure I would pass out. Nem tudom, hogy miért szinte elájul, biztos vagyok benne, hogy elájulna. So here are Radhesham, they're very eager to speak to us. Tehát itt van Radhesham, és nagyon vágynak arra, hogy beszéljenek hozzá. Gornitai. And Prabhupada would say, but do you really want Krishna to talk to you? De Prabhupád szokta mondani, hogy akarod, hogy Krishna beszéljen hozzád? What if he tells you to do something you don't want to do? Mi van, hogyha azt mondja, hogy csinálj valamit, amit nem akarsz csinálni? So what will we do? Akkor mit csinálsz? Arjuna, 45 minutes before, he finally said, okay, that's a long time. Arjunának 45 perc kellett hozzá, az egy hosszú idő. It's like a real argument if it takes 45 minutes to convince somebody of something. Ez egy igazi vita, hogy ha 45 percig tart, hogy meggyőzzél valakit valamiről. Harishyeva charam tava. Okay, I'll do what you say. Karishyeva charam tava, csinálom, amit kérsz. Maharaj mentioned how Prabhupada used his American disciples for spreading Krishna consciousness around the world. Maharaj említette, hogy Prabhupada hálás volt az amerikai baktáknak, hogy segítették terjeszteni a Krishna tudatot az egész világon. I'd like to share one anecdote. Szeretnék elmesélni egy történetet. Not anecdote, like true story. Nem egy anekdota, hanem egy igaz történet. That shows the real transcendental potency of Srila Prabhupada. Ami megmutatja a Srila Prabhupada valódi transzcendentális hatalmát. How he was really like an empowered, touchstone. Igaziból egy felhatalmazott érintőkő volt. So back in the beginning of the 2000s, perhaps, Valamikor a 2000-es évek elején talán, I took a big group of Kazakh devotees to America. egy nagy csapat kazak baktát elvittem Amerikába. That's back when we had a bhajan group, and we had Surya Nandini and Bimal Krishna and others. Egy bhajan csapatot vittünk, Surya Nandinit, Bimal Krishnát és másokat. I think there were 12 of us. Azt hiszem, hogy 12-en voltunk. And we were traveling around America, and we were doing programs, and we were doing fundraising for Kazakhstan. Utaztunk Amerikában, programokat tartottunk, és adományokat gyűjtöttünk Kazahsztánnak. And we went to San Francisco. Elmentünk San Franciscóba, And a few programs were arranged in San Francisco. ott is szerveztek néhány programot. And one program was arranged in a bookstore. És az egyik program egy könyvesboltba volt. And it was a very sort of
alternative type bookstore Egy ilyen alternatív könyvesbolt volt, where they had every variety of book about any type of esoteric thing. ott mindenféle könyvet meg lehetett találni ezoterikus témában. And it was like a deity emporium. It was like a deity shop also. És murtikat is árultak ott. Yeah. They were like selling deities of, Jesus. They were selling deities of Buddha. They were Jézus selling murtit, Buddha murtit, deities of Radha Krishna. Radha Krishna murtit, And there was incense burning, and it was like a füstölők very, égtek. very sort of like alternative, special type place. Egy ilyen igazi alternatív, különleges hely volt. And so we were meant to have a kirtan program there. És az volt a terv, hogy ott tartunk egy kirtan programot. And about 7 in the evening, people started arriving. Este 7 körül kezdtek megérkezni a bakták. And they were very alternative looking people also. És az emberek is nagyon alternatívan néztek ki. They looked like the people from the 60s who had grown old and still they had their 1960s mode. Úgy néztek ki, mint az emberek a 60-as években, csak megöregedve, de még mindig ugyanabban a hangulatban. Very, very nice people. Nagyon kedves emberek voltak. So we started having kirtan. Elkezdtünk kirtanozni, And then one gentleman came in. és akkor jött egy úriember, He was very thin nagyon sovány volt, and he looked different. ugye máshogy nézett. I couldn't put my finger on it where he was from. Nem tudtam rájönni, hogy vajon honnan is jöhetett. And I sort of got a feeling that he was from somewhere Mediterranean. Az volt a benyomásom, hogy valamelyik mediterrán országból jöhetett. And he had very, very long gray hair. Hosszú őszhaja volt, And he had it tied in a knot on the top of his head, sort of like a Narada Muni type thing. és így föl volt így tekerve a feje tetejére olyan náradamonisan. And he sat down in the kirtan. Leült a kirtanba, He just closed his eyes, becsukta a szemeit, and he became absorbed. és elmerült. And he was like so deeply just chanting in the kirtan. És így nagyon mélyen elmerülve énekelt a kirtanban. And then, as soon as the kirtan stopped, one of my American disciples came to me, and he said, he's a very famous world music DJ. És amikor megállt a kirtan, akkor az egyik amerikai tanítványom oda jött hozzám, és azt mondta, hogy ő egy világhírű DJ, zenei. His name is Chebi Sabah. Úgy hívják, hogy Chebi Sabah. Did anyone ever hear of DJ Chebi Sabah? Hallott valaki DJ He would Chebi do things Sabahról? like, you've heard of DJ Chebi Sabah? He would do a fusion of like, South Indian Vedic mantras accompanied by African drum beats and Dél-indiai mantrákat kevert afrikai dobolással. And I mean, everything he did was very perfectly composed. It was very beautiful. He was famous. Minden, amit csinált, nagyon tökéletesen volt megalkotva, híres Indian. volt. Huh? Indian? Indian stuff with African No, beats. he was Indian. No. He was from Algeria. Algériából származott. And so I went to him and I said, Chebi, it's such a pleasure to meet you. I said, you were really absorbed in the kirtan. És oda mentem hozzá, és mondtam, hogy Chebi, nagy örömömre szolgál, hogy találkozunk, és nagyon el voltál merülve a kirtanban. And he said, yes, I love kirtan. Mondta, hogy igen, nagyon szeretem a kirtant. And then I asked him, I said, have you had like contact with ISKCON through your life? És akkor kérdeztem, hogy volt kapcsolatod az ISKCON-nal az életed során? And then he looked at me and he said, well, because of my profession, I always want to
appear as like a secular person, and I don't discuss my spiritual affiliations with people. És akkor rám nézett és mondta, hogy a szakmám miatt mindig ilyen világi színben tüntetem fel magam, és a belső lelki életemet nem osztom meg másokkal. He said, but I will tell you. De neked elmondom. So we sat down and I started to listen. És akkor leültünk, és akkor hallgattam. He said it was about 1968. Azt mondta, hogy ő 1968 lehetett. He said, I had come from Algeria. Algériából jöttem. I had attended the Sorbonne in Paris, and I had degrees in music. Párizsban a Sorbonne-ra jártam, és zenéből volt diplomám. Then I'd gone to the west coast of America because of the whole hippie situation. És aztán Amerikában a nyugati partra mentem a hippie helyzet miatt. And one day one of my friends came to me. És egy nap odajött hozzám az egyik barátom, And he said, you know, there are these American Hindus. és mondta, hogy vannak ezek az amerikai hinduk, They call themselves Hare Krishnas. úgy hívják magukat, hogy Hare Krishnák, And their guru has come to Los Angeles. és a gurujuk eljött Los Angelesbe. And would you like to go and hear one of his lectures? Lenne kedved elmenni meghallgatni az egyik leckéjét? And Chebi said he wasn't so inspired. És Csebi azt mondta, hogy nem volt igazából lelkes, But his friend said, they have the most delicious vegetarian food. de a barátja azt mondta, hogy a legfinomabb vegetáriánus ételeket So főzik. Chebi said, let's go. És akkor Csebi mondta, hogy akkor menjünk. So he said they went to the temple in Los Angeles, and I don't know what the address was then. It's not the big temple which they have now. És mondta, hogy elmentek akkor a Los Angeles-i központba, és nem tudom, hogy ez milyen címen volt, nem abban a nagy templomban, ahol most vannak. And he said he sat pretty much in front of Prabhupada when Prabhupada was speaking. És mondta, hogy egészen közel ült Prabhupádhoz, amikor Prabhupád beszélt. And he said during the lecture, he said Prabhupada kept staring at me. És mondta, hogy lecke közben Prabhupád folyamatosan így rám merett. And Prabhupada would say something and he'd stare at me. Mondott valamit, és rám merett. And then Prabhupada concluded the class. És Prabhupád úgy fejezte be a leckét, And he said, Prabhupada looked at me and he went like this. rám nézett, és így csinált. He said, where are you from? Kérdezte, hogy honnan jöttél? He said, I'm from Algeria, Mondta, hogy Algériából, but I'm educated in France. de Franciaországban tanultam. Prabhupada said, you speak French? Prabhupád kérdezte, hogy beszélsz franciául? He said, yes. Mondta, hogy igen. Prabhupada said, then you will go to France and you will start the Hare Krishna movement in France. És akkor Prabhupád mondta, hogy akkor menj el Franciaországba, és kezd el ott a Hare Krishna And mozgalmat. Chebi said, it's the first time he'd ever met this man. És akkor Csebi mondta, hogy hát ez volt az első alkalom, hogy találkozott Prabhupád. And Prabhupada said, you come for the lecture every evening Prabhupád mondta, hogy gyere az előadásra minden este, and just listen. But you're going to go to France and start the Hare Krishna movement. és csak halljál, és majd elmész Franciaországba, és elkezded ott a Hare Krishna mozgalmat. So Chebi said he came every evening. És akkor Csebi mondta, hogy jött minden este, And Prabhupada would often call him and give him some Mahaprasadam. Prabhupád gyakran így odahívta magához, és adott neki egy kis mahaprasadamot. And then after about a week, Prabhupada said, I'm collecting money for your ticket to go to Paris. És körülbelül egy hét múlva Prabhupád mondta, hogy gyűjtök pénzt a repülőjegyedre Franciaországba. He said, but before you go, you should be initiated. De mielőtt elmész, avatást kellene kapnod. So tomorrow I'm having initiation ceremony. Holnap lesz avatás. You come and sit for initiation. Gyere, ülj oda az avatásra. So he came the next day and he was initiated. Jött másnap, és avatást kapott. And his name, I forget now, it was Sridhar or Sridham or something like that. Elfelejtettem, de valami olyasmi neve volt, hogy Sidar vagy Sidám. And he had like his long hair and everything. Még mindig hosszú haja volt. And then a few days later,
Prabhupada called him after the lecture. Aztán néhány nappal később Prabhupada odahívta magához lecke után. And he said, I just about have the money for your ticket to Paris. Mondta, hogy most már majdnem megvan a pénz a párizsi repülőjegyedhez. He said, but you can't go alone De nem mehetsz egyedül, because you're young, and if you go alone, you'll get in Maya because there's a lot of Maya in Paris. mert fiatal vagy, és májába eshetsz. Párizsban sok májá van. So you should get married. Úgyhogy meg kellene házasodnod. And Prabhupada said, I've already chosen a girl for you, És Prabhupada mondta, hogy már választottam neked egy lányt. and you should come here tomorrow morning at 10 o'clock for the wedding ceremony. Mondta, hogy gyere ide holnap 10 órára az esküvőre. So Chebi said he came the next day, És akkor Csebi mondta, hogy jött másnap. and he met his wife, Találkozott a feleségével. and then they sat for the ceremony, És akkor ott végigülték a szertartást. and they were married. És megházasodtak. And then a couple of days later, Prabhupada said, I have the money for both of your tickets. És akkor néhány nappal később Prabhupada mondta, hogy akkor megvan a pénz mindkettőtök repülőjegyéhez. You go to Paris, and what you've been hearing me speak in class, you speak the same thing to the people when you go there. Menjetek el Párizsba, és amit hallottál tőlem, amiket én mondtam a leckéken, azt ismételjétek ott. So then the next day he was on a flight to Paris with his new wife. Másnap már ült a repülőn az új feleségével Párizsba tartva. And when he got to Paris, he was thinking, what should I do? És amikor Párizsba ért, akkor így gondolkozott, hogy hát most mit csinálja. And so he decided to rent a room in the American Cultural Center every Sunday afternoon, and he'd have a program there. És úgy döntött, hogy az amerikai kulturális központban vasárnap délutánonként kibérel egy termet, és programot tartott. And he said that he was he'd been trained as a vegetarian cook also, so he would cook a feast, and then sing Hare Krishna, and then he would repeat what he had heard Prabhupada say. És ugye vegetáriánus ételeket is tanult főzni, és akkor csinál egy vegetáriánus lakomát, zenélnek, énekel, és aztán ismétli azt, amit Prabhupádtól hallott. And then he started making devotees. És akkor elkezdett baktákat csinálni. This, I'm forgetting his name now, Joshua Green, Yogeshwar. Yogeshwar became a devotee from his preaching. Yogeshwar az ő prédikálásából lett bakta. Lochanananda Prabhu became a devotee from his preaching. One lady named Jyotirmayi became a devotee. Egy Jyotirmai nevű hölgy is. Jyotirmayi translated each of Prabhupada's books into French language. Jyotirmai volt az, aki aztán Prabhupád könyveit lefordította She franciára. became a devotee just because this young man was faithfully repeating what he had heard from Prabhupada, and he took Prabhupada's instructions so seriously. Azért lett bakta, mert itt volt ez a fiatal ember, aki csak ismételte Prabhupád szavait, és olyan komolyan vette, And he said, amit hallott. and they just kept coming. És mondta, hogy csak jöttek. He said, whatever I heard him say in that 1 month, I just repeated, and they just kept coming. És akkor mondta, hogy amit az 1 hónap alatt hallottam Prabhupádtól, csak azt ismételtem, és az emberek csak jöttek. He said, and then there was one American who was a student over there, És mondta, hogy volt ott egy amerikai, and he joined, aki csatlakozott, and he started showing a lot of this. He had like a big mood, like he wanted to be in charge. és az volt a hangulat, hogy ő akar a főnök lenni. And and Chebi said, I was never the type of person who ever wished to have any type of conflict with anyone. És Csebi mondta, hogy hát én mindig is egy olyan ember voltam, aki nem akart senkivel konfliktusban állni. He said, so I just gracefully told that devotee, okay, you please, you know, be in charge. Úgyhogy mondtam ennek a baktának, hogy akkor kérlek, legyél te a főnök.
And then he said, I just went back to my life as a musician, me and my wife. And he said, and I've just pursued my career, and I've chanted Hare Krishna, and every day of my life, I've never forgotten Srila Prabhupada. És akkor mondta, hogy én meg csak visszatértem az életemhez, a zenei karrieremhez, a feleségemmel, és az egész életemben sose feledkeztem meg Prabhupádról. So that's the type of potency that Srila Prabhupada had. Ilyen hatalma volt Srila Prabhupádnak. He could just touch a person and give them an instruction, and the life would become revolutionized. Hogy így meg tudott érinteni valakit, akinek aztán így teljesen forradalmasította az életét. I can't match that story. I cannot match that story. Ehhez a történethez hasonlót nem tudok He mondani. was such a humble man also. És egy olyan alázatos ember volt. You never told me that. Such a Nem humble mesélted. man. When we were young devotees, Amikor fiatal bakták voltunk, and there's an English word, it's called ragtag. Ragtag. Yeah, ragtag. Anyway, a rag, you know what a rag is? rongy, Yeah. So, rag and tag. Sort of like Anyway, you're like a well-used rag. tehát van egy angol kifejezés, ami azt mondja, amikor egy rongy már nagyon el van használva. And Lerongyolódott. De itt a dolog. Krishna consciousness really spread at that time. Akkoriban a Krishna tudat nagyon terjedt. And at least my experience is that our preaching, I don't know, 75% of the time, 90% of the time was just about Prabhupada. És akkor ugye, a prédikálásunk akkor 90-95%-ban Prabhupádról szólt. And we just talk about Prabhupada. Prabhupádról beszéltünk az embereknek. And from that, people came to Krishna consciousness. És ebből jöttek az emberek a Krishna tudathoz. That there could be such a thing as a perfect man. Hogy létezhet egy ilyen dolog, hogy egy tökéletes ember. And that by following him, then you can also become a perfect man. És hogy őt követve szintén tökéletessé válhatunk. So Srila Prabhupada's picture, Prabhupada's voice, his recorded lectures, which were very, very rare. Srila Prabhupád képe, hangja és a felvett leckéi, amelyek nagyon ritkák voltak. All these had such extraordinary potency. Mindegyiknek olyan rendkívüli potenciája volt. People just changed just by that. Megváltoztatta az embereket. And Sanatana Goswami explains that Krishna's associates, they have unlimited power. Sanatana Goswami magyarázza, hogy Krishna társainak határtalan hatalma van. In the 11th canto, Krishna is telling Uddhava that my pure devotees share my spiritual opulences. 11. énekben Krishna mondja Uddhavának, hogy a baktáimnak van ugyanaz a lelki potenciája. So Prabhupada had this extraordinary potency, and that would come out in so many different ways. Prabhupádnak ilyen rendkívüli hatalma volt, hatása, ami nagyon sokféle módon tudott megnyilvánulni. And at least my experience was that that's what we did. We just spoke about Srila Prabhupada. Legalább nekem ez volt a tapasztalatom legalábbis, hogy csak Srila Prabhupádról beszéltünk. And sometimes it took devotees
quite a while to actually figure out what they were doing in Krishna consciousness. És néha időbe tellett, hogy a bakták rájöjjenek, hogy mit is keresnek itt a Krishna tudatban. Was because in those days people tended to be so much under the influence, then took a while to sober up. Mert abban az időben olyan sokan ilyen mámoros állapotban voltak, és egy kis időbe tellett, hogy kiózanodjanak. And to actually realize that yes, here I am, I'm a servant of Swamiji, És Srila tényleg úgy Prabhupada. rájöjjenek, hogy itt vagyok, és én Swamiji, Srila Prabhupada szolgája vagyok. And that spiritual potency from Srila Prabhupada, sometimes Prabhupada manifested. És néha Srila Prabhupada megnyilvánította ezt a lelki erejét. I mean, Prabhupada was always manifest, but sometimes it was visible to devotees. Mindig megnyilvánult, de volt, amikor ez látható volt a bakták számára. So devotees would have experience when they see this extraordinary aura around Srila Prabhupada, Volt, amikor bakták tapasztalták, hogy ilyen rendkívüli aurát láttak Srila Prabhupada körül. or they would be touched by Prabhupada, and it was like electricity. Vagy hogy Prabhupada, amikor megérintette őket, akkor az olyan volt, mintha ilyen elektromos sokkot kapnának, vagy Although for ütés. the most part Prabhupada really just hid these opulences, and he just conducted himself like a sadhaka, a pure devotee. Általában Prabhupada elrejtette ezeket a fenségeit, és úgy viselkedett, mint egy szádaka, egy tiszta bakta. And Prabhupada would say these things, and he would say something, and 5,000 people around the world, they just immediately jumped to attention and did what he said. És volt, hogy Prabhupada mondott valamit, és akkor világszerte 5000 ember csak így ugrott, hogy csinálja, amit kért. So, especially Srila Prabhupada's emphasis was undoubtedly on book distribution. És Srila Prabhupada ugye leginkább a könyvosztást hangsúlyozta. From the very beginning until he left this world, this was Prabhupada's emphasis. A kezdetettől fogva, addig, amíg el nem hagyta ezt a világot, ez volt az, amit Prabhupada hangsúlyozott. It was really the last thing on anybody's mind that they were joining a movement where they were going to go out on the street and sell books. És ez az utolsó dolog volt, amire valaki gondolt volna, amikor csatlakozott a mozgalomhoz, hogy majd ő az utcán fog állni könyveket árulni. And that power just came down, whether it came through the temple president or the GBC or some senior devotee, and you just did it. És ez az erő, ez így alászállt a templom prezidenten, a GBC-n, az idősebb baktákon keresztül, és csak csináltuk. So, keep in mind that this isn't an army where soldiers are being paid. Tartsuk észbe, hogy ez nem egy katonaság, ahol a katonák fizetve vannak. It's being paid. What to speak of being paid? Even every penny you collect, you hand over. Nem, hogy fizetve nem vagy, de hogy minden fillér, amit kapsz, azt át kell adnod. And Srila Prabhupada would just say something. He would say, no, this year we must double book distribution. És akkor Srila Prabhupada mondta, hogy idén meg kell duplázni a könyvosztást. And then everybody is struggling. How are we going to actually do that? És akkor így mindenki küzdött, hogy hát ezt hogy csináljuk. Prabhupada said, every book means a brick in Mayapur, so we have to build Mayapur. Prabhupada mondta, hogy minden könyv egy téglát jelent Mayapurban, és fel kell építenünk Mayapurt. No one knew where Mayapur was. Azt se tudtuk, mi ez a Mayapur. We didn't even know what Mayapur was. But Prabhupada said, do it, so we did it. De mivel Prabhupada mondta, hogy csináljuk ezt, akkor csináltuk. And, Srila Prabhupada said, no, you don't need toothpaste, just salt and mustard oil, and that's enough. Srila Prabhupada mondta, hogy nem kell fogkrém, csak használjatok mustárolajat, az elég. So there's one container of mustard oil Akkor ott volt egy edénybe mustárolaj, with salt in it, benne volt só, and all the 50 devotees bring their toothbrushes and they dip it in there, and that's és jött az 50 bakta egymás után, mindenki belemártotta a fogkeféjét.
Prabhupada said so. Prabhupád mondta. You know, and whatever was Prabhupada said so, we should do that. És bármit, amit Prabhupád mondott, akkor azt csináljuk. And yes, that doesn't necessarily mean that everybody did what Prabhupada said, Ez nem feltétlenül jelenti azt, hogy mindenki azt csinálta, amit Prabhupád mondott. but yeshatu antakatam papam janana punya karmanam tedvandva mohanir mukta bhajanti mam dridhavrata. So yes, those people who had some inkling of piety. Akikben volt valamennyi jáborság. If we stick to the original schedule, then we've got 15 minutes, and then devotees can read their offerings. Hogyha követjük az eredeti tervet, akkor még 15 percig beszélhetnél, és aztán bakták olvashatnának fel ajánlásokat. And then offerings? Is that correct? Yes. And then after that, well, we do offerings for a while, and when we run out of offerings, we can chant Hare Krishna. Akkor olvassunk majd felajánlásokat, és ha elfogynak, akkor énekelhetünk Hare Krishnát. Maharaj mentioned a few things. One was Srila Prabhupada could be anywhere in the world and he could give an instruction, and immediately 5,000 people around the world were following that instruction. Maharaj említette, hogy lehetett Prabhupád bárhol, hogyha adott egy utasítást, akkor azonnal 5000 ember a földön követte. And the way we lived back then is that we just were, clinging to every word, every instruction that came out from Prabhupada's mouth. És akkoriban úgy éltünk, hogy nagyon így rácuppantunk minden szóra, minden utasításra, ami kijött Prabhupád szájából. When Prabhupada would send a letter to a temple, amikor Prabhupád küldött egy levelet egy templomnak, all the devotees in the temple would come together and the letter would be read. Az összes bakta összegyűlt elolvasni ezt a levelet. So that we could hear the instructions. Hogy hallhassuk az útmutatását. And whenever a new book came out, és there was amikor like a kijött egy új great könyv, celebration in the temple. ez mindig egy nagy ünnep volt a templomban. It was very, very wonderful. Nagyon csodálatos volt. And Maharaj was speaking about how Srila Prabhupada would sometimes show his spiritual opulences. És Maharaj beszélt arról, hogy Srila Prabhupád időnként megnyilvánította a lelki hatalmát, gazdagságát. And that made me think of the first time that I ever saw Srila Prabhupada. És erről eszembe jutott, amikor először találkoztam, először láttam Srila Prabhupádot. Which was in Detroit, Michigan, in the airport. Ami Detroitban, Michigani repülőtéren volt. And in my experience has been corroborated by so many God brothers and God sisters that I've met over the years who were there. És az én tapasztalatomat nagyon sok Isten testvérem megerősítette, aki akkor ott volt. I was serving in Buffalo, New York. Buffalo, New Yorkban szolgáltam. Prabhupada had come back to America from India. Prabhupád visszajött Indiából Amerikába. He had a tour fixed. Volt egy tervezett körútja. And he was coming to Detroit at a particular time. És jött Detroitba. So we all got inside of our van in Buffalo, and we drove over to Detroit. És akkor Buffalo-ban beültünk a kocsikba, és elvezettünk Detroitba. And we were all in the airport to receive Srila Prabhupada. Mindennyian a reptéren voltunk, hogy fogadjuk Srila Prabhupádot. Now this is maybe July of 1971. Ez olyan 71 július lehetett. And people, they don't know what the Hare Krishna movement is. És az emberek nem tudták, hogy mi az a Hare Krishna mozgalom. And all of a sudden in their airport,
there are like 200, 250 people with shaved heads, tilak, dhotis, saris. It was like the people from the moon had come. És egyszer csak a repülőtéren megjelent úgy 200-250 bakta, dótiban, száriban, borotvált fejjel, olyan volt, mint hogyha a holdról jöttek volna. And back then we didn't have security in airports. És abban az időben nem volt milyen biztonsági szolgálat a So reptereken. we were all at the arrivals gate Úgyhogy mindannyian ott voltunk az érkezési kapunál, and we were having kirtan. és kirtanoztunk. And it was like one of these kirtans that was so like just perfectly melodious, and the mind was captured. You know, the mind couldn't go any place else while that kirtan was going on. És ez egy ilyen tökéletes, dallamos kirtan volt, amikor az elme nem tud elbóklászni sehova, nagyon elmerül. And it was ecstasy. Extázis volt. So then Srila Prabhupada's plane landed, Akkor leszállt Srila Prabhupád repülője, and it taxied up to the terminal building. oda ment a taxi az épülethez, And back then, the steps, they came down from the airplane, and people had to walk down, and then they had to walk in the terminal building, and then walk up to the arrivals lounge. és a repülőgépről lenyílt a lépcső, és akkor le kellett sétálni a lépcsőn, el kellett sétálni az épülethez, és ott föl kellett sétálni. And the people were like walking up into this arrivals lounge, and all of a sudden they were seeing like 250 Hare Krishna devotees singing, and like their eyes were so big they couldn't figure out what was happening. És az emberek jöttek be ott az érkezési terembe, és ott volt ez a 200-250 bakta, akik énekeltek, és így kikerekedett szemmel nézték, hogy most itt mi történik. And then one older American gentleman, he walked up to the top of the stairs, És egy idős amerikai úr jött föl a lépcsőn, and he looked out and he saw the devotees. és meglátta a baktákat, And then he made a gesture like this. és egy ilyen gesztust tett. And the next thing is we saw like Prabhupada's golden head. Aztán megláttuk Prabhupád arany fejét, And then we saw Prabhupada's, very beautiful cloth. aztán a gyönyörű ruháját, Then we saw his cane come up. aztán a botját, And then Prabhupada stepped up. és akkor így fellépett Prabhupád. And Prabhupada had this radiant smile on his face. És egy ilyen ragyogó mosoly volt az arcán, And as soon as he stepped into that hall, everybody was stricken. Everybody was like they were struck. amint belépett abba a terembe, akkor mindenkit, mint hogyha ilyen villámütés ért volna. Now, Srila Prabhupada was never so fond of, examples of like, the guru giving the disciple electric shocks or something like Prabhupád that. nem szerette ezeket a dolgokat, hogy akkor a guru ilyen elektromos sokkot okoz a tanítványnak. But when he walked into that hall, it was like this profound wave of spiritual ecstasy just swept over all of us. De hogy belépett ebbe a terembe, akkor valahogy a lelki extázisnak ezek a nagy hullámai így végig mentek rajtunk. And we all fell to the ground Mindannyian leborultunk, and gave obeisances. a tiszteletünket ajánlottuk, And then we came up és felálltunk, and we were all crying és mindannyian and sírtunk, we were all dancing és táncoltunk, and we were all smiling és mosolyogtunk, and we were all crying, és sírtunk, and it was ecstasy. és extázis volt. Prabhupada just, boom, he let everybody have it. Prabhupád így mindenkinál ezt a hatást váltotta ki. And then, Prabhupada, he started greeting the senior men who were all youngsters, but they were his senior men. És akkor Prabhupád elkezdte köszönteni az idősebb baktákat, mind fiatalok voltak, de ők voltak az idősebb bakták.
And then the devotees looked at Prabhupada and said, could you give a lecture here in the airport? És akkor a bakták így ránéztek Prabhupádra, és akkor kérdezték, hogy tartanál egy leckét itt a reptéren? Prabhupada said, certainly. Prabhupád mondta, hogy persze. So they had brought a Vyasasan to the airport. És elhozták a Vyászaszant a reptérre. I mean, you can't do that these days. Manapság már nem lehet ilyet csinálni. And that Vyasasan was about 3 times bigger than this Vyasasan. És ez a Vyászaszán 3-szor akkora volt, mint ez a It wasn't Vyászaszán. as high, but it was wide. Nem volt ilyen magas, de széles volt. I mean, Srila Prabhupada could have slept on that Vyasasan. Srila Prabhupád aludni is tudott volna azon a Vyászaszánon. And Prabhupada just sat down Leült, and he started giving a lecture és elkezdett leckét adni. just in the airport. Ott a reptéren. And it was the first time that I ever heard my spiritual master speak in person. És akkor hallottam először a lelki tanítómesteremet személyesen. And I couldn't understand a word of what he was saying. És itt szót se értettem abból, amit mondott. Because Prabhupada had a very heavy accent. Erős akcentusa volt. I couldn't understand anything. Semmit nem értettem. And I was thinking, this is very crazy. És azt gondoltam, hogy hát ez egy őrült dolog. That I've decided to surrender my life to this man that we've heard he's a perfect man. I decided to surrender my life to him. I can't understand a darn word he's saying. Hogy az életemben meghódoltam ennek az embernek, akiről azt mondják, hogy egy tökéletes ember, de egy szót se értek abból, amit mond. No, that was sort of a detail that, aside from Prabhupada being so wonderful, and we just preached about Prabhupada, but then when you came to hearing him, couldn't figure out what he said. We surrendered to somebody, but we didn't know what he was saying. Igen, ez ott volt nekünk is, hogy Prabhupádról prédikáltunk mindenkinek, elfogadtuk, hogy egy tökéletes ember, mindent csináltunk, de amikor hallani kellett tőle, akkor fogalmunk se volt róla, hogy mit mond. De meghódoltunk neki. So I was starting to become mentally disturbed. És akkor ez úgy kezdte így zavarni az elmém. And then Prabhupada paused. És akkor Prabhupád szünetet tartott, And very slowly and deliberately he said, please believe me when I tell you that you are not the body. és akkor Prabhupád így lassan mondta, hogy kérlek, higgyetek nekem, amikor azt mondom, hogy nem ez a test vagytok. And then he paused. És akkor megint szünetet tartott, And then he said, please believe me when I tell you that you are not the body. és akkor mondta megint, hogy kérlek, higgyetek nekem, amikor azt mondom, hogy nem ez a test vagytok. And then he paused. Megint szünetet tartott. And then he said, please believe me when I tell you you are not the body. És megint mondta, hogy kérlek, higgyetek nekem, amikor azt mondom, hogy nem ez a test vagytok. He said, I have had personal realization of this. Nekem erről személyes megvalósításom van. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. And then he got up and he went to his apartment. És aztán felállt, és elindult a lakásba, ahol lakott. That's the only thing I could understand. Csak ezt értettem abból, amit mondott. And then it became more interesting at the temple És akkor még érdekesebb lett a templomban, because we were all so excited to see Prabhupada. mert mindannyian annyira izgatottak voltunk, hogy láthatjuk And Prabhupádot. there were hundreds of us. És több százan voltunk. And we were all packed into this, old American building. És így betömörültünk egy ilyen régi amerikai épületbe. And ISKCON temples back then, they all had a particular aroma. Abban az időben az ISKCON templomokban mindig volt egy sajátos illat. One aroma was ghee cooking. Az egyik, az a ghee-nek az illata volt, ahogy főzte. The second aroma was enamel paint. A másik az enamel festék, Because things were always getting painted before Prabhupada mert mindig came. mindent festettünk, mielőtt jött Prabhupád. And the third aroma was 3 roses incense. A másik pedig ez a 3 rózsa füstölő. 3 roses, 5 roses, 7 roses. 3 So rózsa, 5 rózsa, 7 rózsa. any ISKCON temple smelled like that. Minden ISKCON templomban ugyanez az illat volt. So that evening Prabhupada had program. A Prabhupád tartott egy programot, And Este.
It was, big kirtan, and then Prabhupada gave class. Nagy kirtan volt, aztán Prabhupada leckét tartott. Next morning was Bhagavatam. Másnap reggel volt Bhagavatam. And then Prabhupada, that weekend, I think he initiated about 200 people. És azon a hétvégén azt hiszem olyan 200 baktát avatott fel Prabhupada. Because people had become devotees and they were waiting for him to come back from India. Mert sokan bakták lettek, és akkor várták, hogy mikor jön majd Prabhupada. And in the meantime, I was becoming like bewildered. És időközben én meg ilyen zavart lettem. Because I really couldn't understand what he was saying when he was speaking. Mert nem értettem, amit mondott, amikor beszélt. And then Prabhupada had these unique things that he would do when he would speak. És Prabhupádnak voltak ilyen sajátos dolgai, amiket csinált, miközben beszélt. Like sometimes Prabhupada would be speaking and he would go. Volt, hogy beszélt, és közben így csinált. And with my mundane mind, I would think, if he's perfect, why is he cleaning his nose in public? És az én kis világias elmémmel azon Silly tűrődtem, hogy hát, stuff. hogyha tökéletes, akkor miért piszkálja az órát nyilvánosság előtt? And then Prabhupada, being elderly, many times his mouth would become dry, and so he'd be speaking and he would go. És amikor ugye Prabhupád idősebb volt, és ahogy beszélt, kiszáradt a szája, és akkor sokszor így csinált. And in my mind I was thinking, why is he doing this strange thing? És akkor az elmében azt gondolta, hogy miért csinálja ezt a furcsa dolgot. So with my immature, very mundane brain, I was trying to understand something transcendental and it just wasn't working. Az éretlen világi elmémmel próbáltam megérteni egy transzcendentális dolgot, és nem működött. So by Saturday night, I was getting a little crazy. Szombat estére kezdtem megőrülni. And there was one sannyasi at that time, his name was Trivikram Swami. Volt egy szanyászi, akkor Trivikram Swaminak hívták. And I went to him and I said, Maharaj, I'm really bewildered about Srila Prabhupada. És oda mentem hozzá, és mondtam, hogy hát nagyon össze vagyok zavarodva itt Srila Prabhupáddal And kapcsolatban. Trivikram Maharaj looked at me, he said, the first time meeting a person, you're not supposed to understand everything about the person. És akkor Trivikram Maharaj rám nézett, és mondta, hogy tudod, amikor először találkozol valakivel, akkor nem fogsz mindent megérteni vele He said, kapcsolatban. just calm down and take it easy, everything's going to be all right. Mondta, hogy csak nyugodj meg, higgadj le, minden rendben lesz. So the next morning, Sunday morning, Másnap, vasárnap reggel, Srila Prabhupada, every day when Prabhupada would come to the temple, all the devotees would line up in front and they would offer flowers to Prabhupada. minden reggel, amikor Prabhupád jött a templomba, a bakták így sorba álltak, és mindenki ajánlott egy virágot Prabhupádnak. That morning I chose to go do seva in the kitchen Aznap reggel én azt választottam, hogy szolgálatot végzek a konyhában. because I was afraid my mind would start to go off when I saw Srila Prabhupada. Mert féltem tőle, hogy az elmé majd így kibukik, amikor meglátom So Prabhupádot. I was in the kitchen and I was cutting or whatever I was doing. Ott a konyhába voltam, és vagdostam, és mindenfélét csináltam. And then the temple president came in the kitchen Bejött a templom prezident a konyhába, and very loudly he declared, és nagyon hangosan bejelentette, "You are all demons mindannyian démonok vagytok, because you did not come to greet your spiritual master. mert nem jöttetek köszönteni a lelki tanítómestereteket. Go and offer obeisances immediately." Menjetek és azonnal ajánljátok a hódolatotokat. And I was going, "Oh my Lord, És gondoltam, hogy ó, Uram, what is going to happen?" mi fog történni? So I went out from the kitchen Kimentem a konyhából, and I was in the hallway. ott voltam a And folyosón. Srila Prabhupada was on the Vyasasan, Srila and Prabhupada kirtan was Vyasa-szánon going on. volt, ment a kirtan, and I just bowed down and I was trying not to look at Srila Prabhupada. és így leborultam, próbáltam nem nézni Srila Prabhupádra, And I came up and I just looked across at Srila Prabhupada és aztán így fölálltam, és így keresztben néztem Srila Prabhupádra, and I exploded. és így It's just like I started crying
így kitörtem, hogy And elkezdtem it was like sírni, went into ecstasy, ilyen extázist éreztem, and I was dancing, és táncoltam, and I was crying, sírtam, and I was afraid that the other brahmacharis were going to think I was a sissy because I was crying. és akkor féltem, hogy a többi brahmacsári azt fogja gondolni, hogy ilyen And lányos vagyok, hogy itt sírok. and then I said, no, really he's shown me that he's a transcendental person. És akkor mondtam, hogy nem, megmutatta nekem, hogy ő igazából egy transzcendentális személy. Really, he just, like Maharaj said, he could sometimes he could just really hit you with that spiritual potency. Ahogy mondtam, néha csak így meg tudott így ütni ez a lelki potencia belőle. And so many devotees had that experience with És Srila olyan sok Prabhupada. baktának volt ilyen tapasztalata. So what to do? And of course, what was very very obvious to any unexperienced that any devotee could have És persze ez egy olyan tapasztalat volt, amit bármelyik bakta átélhetett. and that was look in Prabhupada's eyes. Ami az volt, hogy ha belenéztél Prabhupád szemébe, If you were brave enough to do that, ha elég bátor voltál hozzá, because when you did that, Prabhupada's eyes were just unbelievably deep, mert hogyha ezt megtetted, akkor Prabhupád szeme nagyon mély volt, hihetetlenül mély. and the first reaction is that he knows exactly where I'm at. És az első reakciód az az, hogy ő pontosan tudja, hogy hol állok. He knows everything about me. So there's nothing you couldn't hide in front of Prabhupada. Azt érezted, hogy Prabhupád előtt nem tudsz elrejtőzni. And that experience was such a powerful manifestation of Prabhupada's potency. He knows everything, and not only he knows about me, but he does know everything that he's talking about. És ez a tapasztalat egy ilyen nagyon erős tapasztalat volt, és nem csak az volt az érzésed, hogy veled kapcsolatban mindent tud, hanem hogy tényleg tud mindent, amiről beszél. So, we're talking about how wonderful Srila Prabhupada is. Arról beszélünk, hogy milyen csodálatos Srila Prabhupád, And we could definitely go on speaking about that. és lehetne ezt folytatni. Who's Srila Prabhupada? Ki Srila Prabhupád? Is there an ISKCON in the spiritual world? Van-e iszkon a lelki világban? I hope they got a better GBC than here. Hare Krishna. And Srila Prabhupada was, for us, Srila Prabhupada was living proof there is such a person as Krishna. Srila Prabhupád az élő bizonyíték volt nekünk arra, hogy létezik egy olyan személy, aki Krishna. So Prabhupada said it. Prabhupád Okay, mondta, God does exist. igen, Isten létezik. And sure, he's a cowherd boy, and he runs around taking care of cows. És hát persze, hogy ő egy tehénpásztor fiú, aki ide-oda szaladgál és tehenekről gondoskodik. And but Prabhupada just spoke it in such a matter-of-fact way. And then there's the gopis. Krishna has these thousands and thousands of girlfriends. És akkor Prabhupád olyan tényszerűen beszélt erről, hogy és akkor Krishnának van sok ezer barátnője. How's that possible? Ez hogyan lehetséges? Even if you have two girlfriends, they're going to be constantly fighting amongst each other. Még hogyha két barátnőd van, akkor ők mindig veszekszenek. And he's got thousands of girlfriends. És neki sok ezer barátnője van. And he's got so many cowherd
boys, and we just believed everything. És nagyon sok tehénpásztor barátja van, és mi meg csak úgy elhittünk mindent. Prabhupada was, you know, when you looked at Srila Prabhupada, you couldn't argue with him. It was like Prabhupada's was the living proof of what he was talking about. Akkor ránéztél Srila Prabhupádról, nem tudtál vitázni vele, ő az élő bizonyíték volt mindarra, amiről beszél. So we're very fortunate. Hogy nagyon szerencsések vagyunk. Myself, Maharaj, we're fortunate that we had Srila Prabhupada's personal association to a certain degree. Én és Maharaj nagyon szerencsések vagyunk, hogy Srila Prabhupád társaságában lehettünk valamennyit. Some other devotees had a lot of association with Prabhupada. Más bakták nagyon sokat tudtak Prabhupáddal lenni. It didn't automatically guarantee their long-term performance in Krishna consciousness. De ez nem garantálta azt, hogy hosszú távon mit csináltak a Krishna tudatban. As Maharaj had quoted Prabhupada, Prabhupada said that, you know, don't expect me to make you Krishna conscious. Ahogy Maharaj idézte Prabhupádot, ugye elmondta, hogy ne várjátok azt, hogy én tegyelek benneteket Krishna tudatossá. Prabhupada had given a message, if we use this word, take advantage of. Prabhupád átadott egy üzenetet, hogy élhetünk a lehetőséggel. You know, taking advantage, this is like one of Prabhupada's English word usages. Prabhupád ezt egy ilyen sajátos módon fejezi ki angolul, hogy élni a lehetőséggel. You know, when you take advantage of someone, that means that you're using someone for your own benefit. Az angol szó szerint azt jelenti, hogy kihasználni valakit a saját érdeked Srila véget. Prabhupada had a different meaning. De Prabhupád mást értett ez alatt. I can say that the devotees who are here today are also fortunate that they can hear from devotees who met Srila Prabhupada. Azok a bakták, akik itt vannak ma, szintén szerencsések, hogy hallhatnak olyanoktól, akik találkoztak Prabhupáddal. And I think that when devotees speak, then Srila Prabhupada's potency also comes across. És azt gondolom, hogy amikor a bakták beszélnek, akkor rajtuk átjön Srila Prabhupádnak az ereje. The power of Vapu. A vapu ereje. And what was I going to say? Something. Yes, but that's not, don't expect that to be here forever. De nem lesznek itt mindig. It will, and it's coming to a close pretty soon. És elég hamarosan véget ér ez az időszak. 10 years, 20 years. 10 év, 20 év. Not more than that. Annál több nem lesz. And then it will just be, you know, I'm a disciple of the disciple of Srila Prabhupada. És akkor maradnak Prabhupád tanítványainak a tanítványai. Or I'm a disciple of the disciple 100 times removed. Vagy a tanítványok tanítványai 100 generációt eltávolodva. Just like we think, well, we're very fortunate Lord Chaitanya was here 500 years ago. Mint hogy mi mondjuk, hogy milyen szerencsések vagyunk, hogy az Úr Chaitanya 500 évvel ezelőtt itt volt. So, yeah, Srila Prabhupada came and gave us his Vani. Srila Prabhupada jött és adta nekünk a vániát. And he always emphasized that if you live with his Vani, then you will live with him. És mindig hangsúlyozta, hogy ha vániával élsz, akkor vele fogsz élni. Read his books. Prabhupada said, want to know me? I'm in my books. Prabhupada szokta mondani, hogy ha olvassátok a könyveimet, én benne vagyok a könyveimben. He also said, ISKCON is my body. Azt is mondta, hogy az ISKCON a testem. So that's part of doing service to Srila Prabhupada, is serving his institution. Szóval része a Srila Prabhupada szolgálatának ez az intézmény.
making it what Srila Prabhupada wanted it to be. Azzá tenni, amit akart Srila Prabhupád, hogy legyen. Anyhow, let's go on, and Goswami Maharaj is standing here ready to say something. Hogy haladjunk előre, Goswami Maharaj ott áll, kész mondani valamit. And I may have to exit for a little while. I've been here since Mangalartik. Egy picit nekem ki kell mennem, itt vagyok Mangalárati óta. So, You read your offering. You'll read your offering. yes, I think that's the plan. Jai Srila Prabhupada ki. Jai! Jai Srila Prabhupada ki. Jai Srila Prabhupada ki. Jai! Nitai Gaur Premanandi. Hari Hari. Jai Jai Shri I think 76 or 77, we were in the temple room, and Prabhupada was upstairs in his room. 76-ban vagy 77-ben a templomszobában voltunk, Prabhupád pedig fent volt a szobájában, And Prabhupada started to feel ill. és elkezdte betegnek érezni magát. That's when it happened. Akkor történt. So it must have been 77. Ez 77 lehetett. And Ramananda Swami, he was saying that we should make Prabhupada feel good by chanting his name really loud. És akkor Brahmananda Swami mondta, hogy okozunk örömet Srila Prabhupádnak azáltal, hogy hangosan mondjuk a nevét. So we were in the temple room, and 500 devotees or 700 devotees. Srila Prabhupada ki! Srila Prabhupada ki! No, that's not loud enough. You got to make it louder. Prabhupada's 3 floors up. És It's akkor ott gotta volt be able to hear. 500-700 bakta a templomszobába, és akkor ment ez a Srila Prabhupád ki, Jai, és mondta, nem, hangosabban kell, mert Prabhupád a legfelső szinten van. Hare Krishna. Now we'd have to chant really loud if you want to reach Srila Prabhupada. Most nagyon hangosan kell mondanunk, hogyha akarjuk, hogy hallja. Jai Srila Prabhupada ki. Jai. Wow, that was pretty good. Govinda Swami Maharaj ki! Jai! Swami Maharaj ki! Jai! Nagyon szépen köszönjük. Tényleg, Guru Maharaj, nagyon szerencsések vagyunk, Thank you very much, dear Guru Maharaj. We are really, truly very fortunate hogy tudjunk társulni veletek, Srila Prabhupada tanítványotok. that we may have the association of you, Srila Prabhupada's disciples, És közvetlenül tőletek hallani tapasztalatot. and that we may hear from you directly, hear about your experiences. Ez nem lehet sehol máshol pótolni, szerezni. This is impossible to have anywhere else. De a mi szerencsétlenségük, hogy mi nem voltunk akkor, amikor itt volt Srila Prabhupada. Our misfortune is that we weren't here when Srila Prabhupada was here. Te olyan jó tanítványok vagytok, hogy tökéletesen átadjátok nekünk. But you're such wonderful disciples that Srila Prabhupada is fully coming through you.